Na, hát remélhetőleg így már hallani fogtok. Sziasztok! Várjatok egy kicsit, lejjebb veszem magam, vagy jó így? Lehet jó így. Na, szóval... Na, most már hallasz, úgyhogy menjél haza. Valamiért elállította a mikrofont. Ja igen, azért, mert ki szoktam húzni. Adjak magamnak? Jó, adok. Egy keveset adtam most. Na, szóval szép napot! Grace vagyok az Okami Show-ból. Remélem mindenkinek nagyon szép napja van ma. Ha nem, akkor igyekszek bearanyozni. Remélem mindent lehetett hallani. Hogyha engem nem hallottak az elején, az nincs ott, az nem probléma. Most itt vagyok. Hát a chattel úgy látom, továbbra is fennáll kisebb technikai szituáció. Ugyanis nem látszódik streambe. Nem baj. Valószínűleg be fogom olvasni. Orvosoljuk a problémát és áthideljük. Aztán ránézek még. Na várjál, az a helyzet, hogy még azt tudom tenni, hogy teljesen a számba rakom. Így már jó. Most már így érted a dolgod, Okami, hogy hoznod kellene nekem kávét, ugyanis nem látjátok, de Okami itt ír nekem hiba elhárítóként. És szomorúan konstatáltam, hogy nem igazán hozott nekem kávét, de nem erről akarom, hogy szóljon a stream. Feltétlen. Érteni érted, jó. Akkor légy hoz kávét. Illetve üdvözlök mindenkit, jó rég láttam Levit is például, de láttam, hogy írt és már bearanyozta az én napocskámat. Illetve van egy mini közlendőm, ezt csak nagyon így az elejére tenném zárójelbe, aztán igazából folytatjuk is, mert nagyon izgi résznél vagyunk, úgy látom. Hamarosan lehúr rólam a lepel, és már nem csak egy gnóm leszek, egy hang az éterben. Megszületett a modellem, viszont még van egy-két háttérmunkálat vele. Hogyha az megvan, akkor látni fogjátok élesbe is. A pontos dátumot azt nem fogom tudni most még mondani. Érdemes résen lenni, érdemes figyelni minket, aztán a többit már meglátjátok. Mindenhol is értesülni fogtok, hogy mikor várható és mi a helyzet. Csak ezt akartam. Azt mondanám, hogy folytassuk, a játék az haladszódni fog, csak OBS-ba vagyok, még azért néma. De elvileg, ha így átkattintok, akkor hallanatok kellene. Ha nem halljátok, akkor... elvileg őt így. I doubt it really matters. If it's here, we'll find it eventually. Na, igen, úgy látom, hogy rendben lesz a hang. Leellenőriztem azért a háttérbe. Illetve... kíváncsi lennék, mit mondott így Sigma. Good place to hide a Pope. Now, where the hell do we start looking? I doubt it really matters. If it's here, we'll find it eventually. Ugyanis bombát említettünk. Ott hagytuk abba a streamet, hogy amellett, hogy érdekes időhurkokat tapasztalunk, mint hogyha emlékeznénk olyan dolgokra, amire nem feltétlen kellene. Találtunk számozott bombát a crew quarters-be, találtunk egy számmal megjelölt bombát az egyik hátsó kertben, és hát ki tudja még, hogy mennyi ilyen bomba van szerte az épületbe, ki tudja, hogy mivel vannak töltve, és az, hogy mikor robbannak fel. Úgyhogy úgy tűnik, hogy most már szorosabb keretek közé vagyunk fogva, mint eddig valaha. Úgyhogy
fájjal, mint egyetlen igaz csatlóssal. Próbálunk most erre valamit kitalálni, erre az egész bomba dologra, csak szerintem egyikünk se bomba szakértő, úgyhogy reménykedem abban, hogy egyikünk se fog felrobbanni. So what about that Jupiter stuff? We can talk while we look. Aha. Beszéljünk, és közben járjon a kezünk kis mentalitás. Ahol van? Gyorsan itt egy kábelezést megcsinálok. Töltőre rakom magunkat. Ez meg is történt? Now get started. Na, akkor kutassunk. Ha már ennyi könyv van, remélem találunk közt asztrológiát is. Ó, ide jobb ez, mint gondoltam. I turned to a corner of the room and began to look while I spoke. I'll start with a conclusion I've come to. Our consciousnesses seem to be able to jump through time. No, sorry. Through time isn't really accurate. It's more like we move through worlds. Words? Yes. I don't mean physical planets in this case. Talking about a whole different universe, really. Parallel worlds. What? Do you know about the many worlds interpretation? Well, kind of. I think I heard of it once or twice. Oh, well, I'll just explain it. Let's say... I don't care what it is, but could you move? Eh? Scratch your head, cross your arms, put your hands on your hips? Anything? I had no idea what this was supposed to explain, but I did as she asked. És választhatunk, hogy mit szeretnénk csinálni. Én a fejemet vakarnám. Azzal kicsit a tudatlanság teljes mezejét kifejezve. Össze is fonhatom magam előtt a körjeimet, és akkor azt adhatom a lány tudtára, hogy én ezzel így nem értek egyet, és szkeptikus vagyok. Hát figyelj, vakarjuk meg a fejünket, én azt mondom. Amúgy. You scratched your head just now, right? But you could have chosen to cross your arms or put your hands on your hips. Now maybe there are other Sigmas in other worlds who did all of those things. All of these worlds and realities are branching off from one another. The choices you could have made branched off from the moment you decided what you were going to do just now. Amúgy ez egy ilyen mini döntés volt, de nagyon kíváncsi vagyok. Jó. Nem ágaztunk szét még 3 különböző irányba. Mikor voltál egyáltalán nem szkeptikus? Na jó. Általában az vagyok, igen, de... Főleg, ha rólad van szó. Szóval, hol a kávém? Hát tudod, hogyha unod a kávét, sőt krumplit is hozhatsz. Hiába ebédeltem, jól fog jönni az későn. Every moment you make a decision, another universe branches off, on and on into infinity. Zárójel, most Grace 10-es skálán 11-esen utál, csak szólok, zárójelbe, na jó. Nem utállak. Ez olyan, hogy nem akarlak felgyújtani se. Not really. Véletlenül se. Csak már gyújtom a sütőt. Egyébként nagyon jó hátvakaró a tücsköt, csak szólok. Az a zöld tücsök. Tegnap még a talpam is megvakartam, mert nagyon jó volt így 2 féreg közt megpihenve utazni, tudod. Ő egy kabóca, nem tücsök. Szerintem meg láb és hátvakaró.
Nem is rossz. Multifunkciós tücsök. Each of those branches is an alternate world. A world where a version of you did something different. Haven't you ever thought about what life would have been like if you'd made different choices? What if you'd gone to this high school instead of that one? What if you hadn't started a study group? What if you hadn't told that girl you liked her? What if? What if? But are those what ifs really just what ifs? Or are there other worlds out there where you did those things? Anyway, that's the many worlds interpretation in a nutshell. I've simplified it a lot. Doesn't have to be human actions, though. I just used your actions to make the explanation easier to grasp. The actions of a cat, the flight of a bee, the movement of a microorganism, even fluctuations in air temperature. All these can change history. Oh, hold on a second here. I let microorganisms slide, but there's no way that air is conscious or anything. Can you say for sure that you are? All of your actions are caused by the cells in your brain. Véletlenül átskippeltem egy ilyet, hogy what? Tehát erre még én is azt reagálom, hogy what? We go down a little further, then you could say all of your actions are the result of atoms or electrons, or smaller particles we haven't even discovered yet. Are those atoms and electrons still you making a decision? At that level, how different are you from the air? I'd say not much. Tehát te konkrétan levegőnek nézel minket? Levegőnek mondasz? Hát... Nem tudom, te szerintem megbuktál fizikába, úgyhogy járt neked a buksisimi. Én nem hiszem, hogy az emberi test az igazából egyenlő atómjaiban a levegővel. Lehet, hogy van egyezés, de azért többek vagyunk. Tudod, olyanok, hogy van saját súlya a testnek, az például már közre játszik. Én szerintem, de amúgy értem, mire akar kiukadni. Csak... jó témát pedzegetünk. Tetszik. Human existence is just one part of reality. Ebben egyet tudunk érteni. Falling in love is like a tulip blossoming. Ebben is egyet tudunk érteni. A tulip blossoming is like a tornado forming in South America. Talán, nem értem Amerikába még. See what I'm saying? Talán. The only thing that really matters is the action of the most elementary particles of matter. That's where history happens. That's where universes branch out. Hey, you stopped. Are you done with that shelf? No, not Well, yet. keep looking while I talk. How familiar are you with quantum physics? Never mind, don't answer that. Szerintem Sigma olyan fejet vágott, mint amikor tőlem kérdezik, hogy mennyire állsz távol a kémiától. Nem tudom, angyal vagyok, nem kémikus. És ráadásul a kémia nem is olyan, mint az asztrológia, szóval semennyire. I'll try and keep it simple for you. Let's see. Hey, hand me that box, will you? This one? Sure. I handed the box I'd been examining over to her. She set it down on the desk and opened the top. Also, there's a stuffed lion over there. Hogyha ez egy lion... Hát jó, elég furcsa ízlése volt annak, még ezt csinálta, de végülis aranyos is. Perfect. He's part of Felidae too. With that, she grabbed the lion and tossed it unceremoniously into the box. She also took a weight
and an ink jar and put them in next to the lion. Alright, everything's ready. Ready? Remember that book in the crew quarters about Schrodinger's cat? Mm-hmm. It relates to all this stuff I've been talking about. Anyway, come look at the box. What about looking for the... This'll only take a minute. Now look. I shrugged and peered into the box. What do you see? Well, there's a stuffed From lion. now on, that's a cat. A living cat. This is important. Got it? Yeah, it's a cat. Meow. Oh man. This again? Sorry. I can't help it. I find that hard to believe. Ugh. Fine. Maybe I can just ignore it. For what it's worth. I'm sorry. Alright, what else do you see? Oh wait, that's not even a pound and a jar of ink. Right. Now the weight is going to be radioactive material. And the jar of ink is full of poisonous gas. Hát tehát ő radioaktív anyagot fog reprezentálni, ő pedig mérges gázt. Okay. What? I'm kitten out of here. Idiot. It's not really full of gas. This is just hypothetical. Imagine that it's full of gas. So, what's the weight? Radioactive material. And the jar of ink? It's full of poison gas. Exactly. Good work. Now, there's one other thing you need to know about the jar. If it's struck by any of the alpha particles the radioactive material emits, it'll break. These particles are emitted randomly, but there's a 50% chance that one of them will come into contact with the jar over the course of an hour. So let's close the lid. And pretend an hour has passed. Here's the question. Is the cat inside of the box alive or dead? You can't open the box to check. And you can't hit the box. Obviously you can't shake it either. It's also been soundproofed, so the cat could be howling up a storm in there and you'd never know. Basically, you have no idea what's going on inside the box. Do you remember what happens if the alpha particles hit the jar? It breaks, gas fills the box, the cat inhales it and left will whisker away. And what if the jar doesn't break? The cat lives to tell the tale. Haha. And what are the chances of either of those things happening? About 50%. Uh-huh. So, what's your answer? Is the cat alive or dead? I can't possibly know. Then guess. It's not hard. Alive or dead? Ez egy jó kérdés. Schrödinger csitáján egyébként sokat gondolkodom játékon kívül is, amikor így eszembe jut. És az érdekes téma, és azért kötődik annyira a kvantumfizikához, mert mind a két esetben részecskékről van szó. Amik térben mozognak, és hogyha 50-50% eséllyel kontaktba kerülnek egymással, ez valamit eredményez, ami nem feltétlen optimális magára az emberre nézve se, és ugyanígy az emberiség, az ember maga lett lesugorítva egy macskára. Ez tényleg egy elég teoretikus, több agytekervényt igénylő, mondhatni feladvány. Én azért mondanám, hogy él, mert teoretikusan, hogyha én egy macska fejével gondolkodom, a macska általában megszagolja a dolgokat, mielőtt megpüfölné a mancsával, de nem nyúl hozzá. Szerintem a macska azért megérzi azt, hogy valami van abban az üvegben, és az ránézve veszélyes. Lehet, hogy nem tisztázottak ilyen furmányos részletek ebbe a teóriába, hogy az a gáz, ami az üvegcsébe van a macskának bezárva, az egyébként szagtalan vagy szagos-e. Szóval emiatt én azt mondom, hogy a cica túlélte. Ő most él. The cat is
pose for dramatic effect. Alive. Nope, Hm? you're wrong. Egyébként a hivatalos választ lehet szerintem meg tudjuk ebből a játékmenetből, mert van ennek elvileg egy hivatalos válasza is egyébként, nem hinnétek mi. It's dead? That's wrong too. Oh. Then what's the right answer? The answer is that it's in a state where it is neither dead nor alive. What? How does that make any sense? It's an extrapolation of something we see at the atomic level. Mm-hmm. We don't know if an atom is spinning upward or downward until we measure it. Before it's measured, those two possibilities coexist. Wow. Aha. A hivatalos álláspont ennél a Schrödinger macskai teóriánál az egyébként, hogy mivel nem tudjuk ellenőrizni, hogy mi van a macskával, ezért mind a kettő lehetőség fennáll, mind a kettőre ugyanannyi esély van, az viszont elhangzott. Hát... Nem mondom, hogy feltétlen értettem mindig ezt a fajta teóriát, viszont tényleg egyébként érdekes belegondolni. Szerintem sok vitát is lehet róla találni online fórumokon. Én annyira nem vetettem vele magam, mert annyira viszont nem izgatott, de mindenképpen aki szeret filozofálni, és szereti a fizikát, ez egy ilyen jó összekötő pont lehet. But as soon as the measurement is taken, obviously, only one possibility is the truth. That's what's happening with the alpha particles. Since we can't know when they were emitted or where, we only know the probability that they'll impact the jar. Because we can't observe anything that's happening in the box, that becomes the entire system. In other words, the box is like the atom. We don't know how the cat's life or death situation has resolved itself until we look at it. Until we do, it's just a bunch of possibilities. Do you get it? If the cat in the box is possibilities, Then it's both alive and dead. right, so let's open the lid. And when we do, all the possibilities will collapse into a single truth. Mm-hmm. Meow. Alright, that's okay. Ezt tetszik. Ezt a pillanatot el is mentjük, csak azért, mert mosolygott, igen. Kövessetek meg, szeretem, amikor így mosolyog, ez legalább őszinte volt. What a relief, huh? Looks like the cat's alive. Miért érzek sötétséget a szavaid mögött? Anyway, that's Schrödinger's cat. The many worlds interpretation is one theory for explaining that weirdness. So there's another world out there where this cat died? Yeah, that's the idea. Looks like that cat tick of yours cleared up. Egyébként tényleg érdekes ez az egész, mert egy olyan témát boncolgat a csaj, ami tényleg eléggé elvont, gyakorlatilag teoretikus fizikai síkokat, meg gondolatvonalakat pedzeget. Szóval az egyik ilyen a párhuzamos univerzum teóriája, hogy amellett, aki mondjuk részként a streamet tartja, létezhet sok olyan másik Grace, aki éppen streamel, de mással játszik, aki lehet, hogy nem is angyalként streamel, de mind ugyanaz a Grace, névileg legalábbis, tehát valami fajta egyezés azért van, de mindegyik más csinál, és mégis ez a sokfajta Grace egy vonalon mozog. Vagy hát egy vonalból eredezik ki több lehetőség felé.
most nagyon jól lehet hallgatni, hogy magamon keresztül vázolom fel a párhuzamos univerzum tételét. De ez olyan, ami engem is foglalkoztat. Mert eléggé szeretek azzal eljátszadozni, gondolati síkon is, hogy mi lett volna, ha, vagy mi van, ha ezt tettem volna, vagy ha azt teszem, vagy ha azt mondom. És gyakran veszem észre embereken, hogy egyébként sokan kívánják is, hogy hát de mi lett volna, hogyha nem X opciót választok, hanem Y opciót választok. Vagy hogyha nem át mondok, hanem B-t mondok. Ezekkel el lehet játszani, azok tényleg mind alternatív útvonalak, viszont magára a jelenre ezek úgy nem sokban vannak ténylegesen kihatással. A játékra lehet, hogy ez nem feltétlenül igaz. Ez annyit mondok, hogy eléggé kacifántos a játék, ezt már biztosan sejtem, tudom. Csak azok miatt, amiket most a Fáj elmondott nekünk. Hát milyen érdekes már. Lehet, hogy egy rész, még csak nem is a Csillagok királynője egy másik univerzumban, hanem lehet a kávéföldi, vagy lehet, hogy a majomok fölött uralkodik, és a majomok csinálnak neki kávét. Ugye, Okami? Na, tekerjünk tovább. Well, your story was pretty insane. Insane? You don't think so? Szerintem amúgy Fáj nagyon szeret, hogy higgyünk valamiben, Sigma nem nagyon hisz. Just the idea of something being alive and dead at the same time. And if the moment the lid is opened determines whether or not the cat's dead, then... Okami azt írja, hogy nem nyilatkozom. Zárójel. Én úgy sincs, mert csak egy majom király létezik. Ördög emoji. Aha, honnan tudod? Honnan tudod, hogy csak egy Okami létezik? Hát most magyarázta el nekünk itt a világtudós kislány, hogy lehet, hogy több Okami is létezik a világon. Lehet, hogy az egyik becsülettel kifizeti a hűtőt, amit elvisz. Lehet, hogy kis kocsit is bérel és hűtőelszállítást csinál. Lehet olyan Okami is, aki pizzafutár, lehet olyan Okami is, aki démonvadász. Szóval még csak nem is király, hanem a király bérence. Nagyon sok minden elképzelhető itt. It's almost like events in the future can determine the past. Azt mondja, Okami istenekre ez a szabály nem vonatkozik, és beküldi az ördög emojit újra. Jól van. Megjegyeztem ám. Csak megjegyzem, hogy nem isten vagy. És még csak nem is király, csak majom. De az nagyon maximális majomságból átmentél. 100%-os egyet megadom, leülhet, fiam. I mean, the cat doesn't die when you open the lid, so it must have already been dead. Exactly. De ezt azért újra átvenném, és igen, most emiatt talán lehet lassabb lesz a stream. De ezt hadd bontsam ki, ez nagyon néz ki. Just the idea of something being alive and dead at the same time, and if the moment the lid is opened determines whether or not the cat's dead, then it's almost like events in the future can determine the past. I mean, the cat doesn't die when you open the lid, so it must have been already dead. Ez egy érdekes dolog. Tehát lehet. Én ezt az emberi személyiség fejlődéssel hoznám párhuzamba, mit szóltok, és lehet könnyebben megértitek, főleg azt a részt, hogy it's almost like events in the future can determine the past. Ez egy létező dolog. Annyiban, hogy amikor van bármilyen traumád, bármilyen nehézséged, és te azt
képes vagy úgy feldolgozni, hogy aztán együtt élsz a történtekkel, akkor az valahol egy kicsit mégiscsak befolyásolja a múltat, mert annak ellenére, hogy keresztül mentél, bármilyen nehézség is volt, valami írtó nehezen, te boldogan tudsz élni, és ez a jövőre is kihatása. Tehát kicsit olyan, mintha amúgy nem csak a jövő lenne hatással a múltra, de a múlt is a jövőre. És hogy nem feltétlen kell ennek amúgy negatívnak se lennie. Tehát én most csak kiragadtam egy reális példát, amit én magam annak találtam. Nektek ez lehet bármit fel tudtok hozni magatoknak. De tökre tetszik az életben, hogy nem kell 100%-ig kőbevésett dologként tekinteni mindarra, ami megtörtént, és arra se, ami lehetséges, hanem ezért érdemes egyébként lehetőségként tekinteni arra, amiket megéltek, vagy akikkel kapcsolatba kerültök, és ezt most nem úgy akarom sugallni, hogy használjátok ki mindenkit, és itt rosszra nevelni a népet, hanem csak arra kiukadni, hogy milyen jó, hogy nem feltétlen csak egy irányt lehet követni az életbe, hanem többet is, és lehet ezt csak én látom bele, viszont ez egy tök konstruktív dolog, amire rájöttem, ezért akartam volna egyébként így dedikált időt szánni neki, úgyhogy ez így hirtelen felvetült bennem, ahogy ezeket olvastam. De így gyakorlatilag Sigma azt mondja, visszatérve kicsit Schrödinger macskájára, hogy neki ez nagyon nehéz ötlet. Egyáltalán gondolat, hogy valami egyszerre lehet élő és halott. Mert itt azt határozta meg azt, hogy a macska éle vagy sem, hogy igazából kinyitotta a dobozt, ami tele volt így elvont értelemben lehetőségekkel. És hogy Schrödinger macskájának a teóriájában macska nem feltétlenül attól hal meg, vagy abban a pillanatban, hogy kinyitod a dobozt, amiben bezárta a Schrödinger, hanem az is lehet, hogy már eleve halott volt, amikor kinyitjuk a dobozt. Szóval ezt nem is tekerem tovább, tudom, hogy már nehéz követni, de hogy ez most Sigmának jelen esetben egy ilyen felvilágosodás hozott a kis életébe. És úgy látom, hogy fájjal egy közös nevezőn vannak. You've experienced it, haven't you? What on earth are you talking about? Think back. Remember round 2 of the AB game? When you chose betray, what was my vote? A lie. But what happened this time? I chose a lie and you choose betray. Right. And both times, I put in my vote a full minute before the deadline. When did you push the button? Right before the deadline. I see. Well, that makes this a little easier to explain. If you chose betray, then my vote was ally. If you chose ally, then my vote was betray. But I made my choices a whole minute before you made yours. Don't you think that's strange? You do see what I'm saying, don't you? That my choice in the future altered your action in the past. Yeah. From your perspective, there's no other way to interpret it. Now that I thought about it, round 1 had been the same. When I'd chosen a lie, Alice had chosen betray. Itt mi a light választottunk a minigameben, Alice meg betray-t, és utáltuk is érte. De when I'd choose betray, she'd done the opposite. Arra is emlékszem, hogy egyébként Alice megsértődött, hogy miért nem működtünk vele együtt. Aj, szegény szívem. Look at this die. I found it over there. Na, egy kocka. Let me give you one last example. As she spoke, she tossed the die into the box and quickly shut the lid. All right. Answer this question. What number is the die on?
Could be anything. Hát... Válaszunk egy 3-ast, vagy egy 6-ost. 3-as mondtam először, tartsuk ahhoz magunkat. I have a feeling it's free. Okay, I'm going to open the lid. Good job. You got it right. That was just a fluke. Was it? Let's think about what was going on before I opened the lid. What number was the die on? 3, of course. Haven't you been paying attention? The die is still a collection of atoms, isn't it? I don't think you can reasonably suggest that it was made of some different kind of matter. Wait, so you're saying that before you opened the lid, the die was on all the numbers? Uh-huh. That's one way to look at it, at least. And then when you opened the lid, it was just one number. Or it might have become that number when you declared which one it was. Szóval magyarul abban a pillanatban, ahogy eldöntünk valamit, úgy is lesz. Ez alapján, a kísérlet alapján. Szóval ezt akarja vajon sugallni fáj. Wait, what do you mean? Your choice in the future has an effect on the past. That's crazy. Anyway, that's all I wanted to say. We got a little off topic there, but I think I made my point. Reality separates off into an infinite number of branches for each and every possibility. You and I seem to be able to jump from branch to branch. Oh, wow. Of course, our bodies aren't doing the jumping. Our consciousnesses just sort of dive into other versions of ourselves in other worlds. Oh. Yeah. I think I get it now. That's how you knew my name, right? You jumped in from another world. That's how you knew all of other things you shouldn't have known. Yeah. That's the best I can figure out, at least. Unfortunately, it seems like we don't retain all our memories when we jump. Maybe we only remember particularly important things. I'm not sure how it works. Szia, egyszem! Hello-ka! But whatever the reason, it seems to be fairly limited. And often, we don't seem to remember jumping at all. Ó, kösz! Things will just sort of pop up. Nincs hidratálás. Az érdekes. Na de iszom. Kösz, hogy szóltál amúgy. Akkor érdemes lenne erre is ránéznem. Úgy érzem. De ezt csak a stream után fogom megejteni már valószínűleg. A chat szolgáltató RN Jesus úgy döntött, hogy ő sincs ma velünk. Úgyhogy ezért is olvasok be üzeneteket egyesével. De ha kicsit megszeretgetem, megsimogatom a chatet, köszi, akkor kellene, hogy majd legyen chat is. Majd küldj légy szíves mi egy sugallatot, hogy hogyan aktiváltad. Milyen imádsága, vagy mit dobtál hozzá, vagy mivel fenyegetted meg a Twitch bácsit, hogy a hidratálás az így visszajött hirtelen. That's why when someone asks us how we know X, all we can think of to say is I just knew. Yeah. Twitch-en beaktiváltam. Oh, okay. What's causing this then?
I don't remember ever doing this before, so why would it start now? If we knew that, I don't think we'd be having so much trouble. It's just... Köszi! Látom, hogy aktiváltad. Amúgy most, hogy eszembe jut, a Redeem Systemben nem tudom, hogy mi van ma, mert amikor a korábbi streameken beváltható redeemeket néztem, akkor ott is tapasztaltam anomáliát, hogyha ezt nem felejtem el, akkor megírom majd Okami a tapasztalatomat. Egyébként nem nagy dologról van szó, csak egy ilyen érdekes anomáliáról. Just what? Well, pretty sure it has to do with why we're locked up in here. There's no way this doesn't have something to do with whatever Zero Senior's trying to do. Why would he have left that Schrodinger's cat book in the crew quarters? You aren't kitten, are you? Maybe it's some sort of huge Schrodinger's cat experiment. Yeah, bocsánat, hogy maybe this is some sort of huge Schrödinger cat experiment. And all 9 of us are locked up inside a box, right? Meow. And what if you've got it backwards? Backwards? We're outside of the box, and the rest of the world is inside. Ez most ilyen meditációs gyakorlat akar lenni, hogy képzeljem azt, hogy bennem van az univerzum, vagy... Kérem tessék, alásra megmondani, hogy működik ez. Then the moment we step out of this place... Yeah. We might be determining the history of the world outside. Mm-hmm. No way. Én is így vagyok vele, no way. I had 1,000 other questions, but before I could open my mouth to ask them. Oh, good. There you are. Mi történt? Did something happen? Yes, we found it. Mit találtatok? Found what? You mean what? What else could we find? The bomb! The other antimatter bomb. The number 2 bomb is in the control room. Hogy tessék? Ez előtte nem a hátsó kertbe volt? Nem, mert a 3-as számú volt a krúkótőzbe. Az 1-es számú volt a hátsó kertbe, és a 2-es számú a kontrollszobába került. Ott előtte nem volt bomba. Jézusom. Is this it? Yeah. This is one of them, all right. Oh, szia, Száda! It's Grace. Így van. Hát a chat Aaron Jesus nincs velünk ma, ezért nem fog látszódni ez az elet a streambe, de beolvasom mindig szívesen. Mi a helyzet? Hogy vagy, Szada? Izu? Meséljetek ti is nyugodtan, chaten lévők. Ha szeretnétek, ha csak itt vagytok, én igazából amúgy annak is nagyon örülök. Úgyis meg fogom veletek osztani a gondolataimat a játék kapcsán, vagy hogyha ilyen crazy teóri felvető bennem az úr során. So that has both good and bad news. Oh no! Hát figyelj! Mesélj nyugodtan! Azt mondom, hogy annyit mesélj, amennyivel te kényelmesbe ki tudsz egyezni. Ha gondolod, mesélj. Ha nem, de látom, mesélsz. Good news, I'm quitting smoking. Is the fourth day without it. Kezdesz szokni a dohányzásról, őszintén gratulálok, remélem ezt tudod tartani. Tök jó, hogyha ez így megy. Házi készítésű slime-ot találtatok? Nem találtunk.
Én dolgozok éppen, úgyhogy most csak lurkölgetek. Köszönöm szépen egyszem. Meg üdvegyúttal az Okami barlangba. Láttam, hogy becsatlakoztál a szerverre. Reméljük jól fogod érezni magad. Reméljük kicsit könnyebbé tesszük a munkát, és a jövök, és köszi, hogy lurkölsz. Bad news, my freaking tooth broke. Oh. Hú, szegény. Hát sajnálom. Konkrétan egy darab tört rá a fogadból, vagy olyan szinten széttört, hogy ahhoz fogász kell. Már bocs, nem akarok ennyire indiszkrét lenni, csak kíváncsi vagyok, tényleg. Akkor mi a 2-es számú gyanús készülék? Kérdezi Bunyip. Hát, bomba. Hogy milyen bomba? Antimatter bomba. De nem értek hozzá. Én csak nézem. It legit broke in like half, so I'm gonna have to get it pulled out. Oh. Részvétem. És kitartást. Próbálj ezen az oldalon sokat enni. Nem tudom, fájdalomcsillapítót szedszerelsz, egyébként tud segíteni. Na, Okami felszólalt. Antimatter. Democracy intensifies. Na jó van, democracy. Menj vissza onnan, ahonnan jöttél, katona. This is one of them. Oh, alright. That's bonfire. And it's number 2 apparently. Well, at least we found them all now. All now. Honnan tudjuk egyébként, hogy csak 3-ban van, mi amúgy, hogy a többi is van viccen kívül. Thankfully, it don't really hurt. But I'm still eating on the other side instead. Írja oda. Az egy jó taktika, más nem is nagyon tudsz csinálni. Ilyenkor sajnos. Úgyhogy, hát mielőbbi jobbulást, remélem kicsivel könnyebb lesz majd neked közeljövőbe. Meg hogy igen, hogy közeljövőbe eljutsz orvoshoz, ezt akartam mondani, csak nem úgy sikerült. No, there could be more. Én is azt mondom, hogy there could be more. Very funny Helldiver. Now, face the wall. Hát sajnálom, ami nem igazán tudok egy olyan falhoz fordulni, ami nincs ott. Meg különben még mindig nálam van a tűzerő, van angyaltüzem. Like Kay said, there might be a number 4 bomb out there. We have no way to know. Did you tell anyone else about this, Clover? Well, not really, but I wasn't the first person to find it. Who was? Kay and Luna. After they found it, they came to the infirmary and told the rest of us. Who was in the infirmary? Everyone. Tenmyoji and Dio were there. So were Alice and Quark, of course. Although they were still asleep. So everyone who wasn't asleep knows about the bomb. I see. Yeah. There's nobody else here though. Where would they all go? Right after we came here to look at the bomb, they all left. They were going to go look for you two. What about Alice and Quark? They're the same. Still sleeping. We checked them out just to be sure, but they seemed fine. That's good. Fine, I looked at one another and let out a small sign of relief. Oh, right. I could repeat the freak out, but I'd rather not down a bottle of vodka as painkiller for it. Hát meg ehhez azért konstruktívan hozzátenni, hogy nem biztos, hogy az alkohol feltétlen jót tesz. Meg én nem javaslom tényleg, hogy bántsad. Még hogyha nagyon hívogat is a gondolat, hogy van egy törött fogad, amit legszívesebben megszabadulnál tőle, kitépnéd, hát az a legbölcsebb, hogy tudsz, minél előbb elmész, jóló, aztán elhiszem, hogy bosszant,
Engem is bosszantana. Nekem is volt pár olyan. Úgyhogy mondjuk nem csak bosszantana, hanem bosszantott. De... amikor más hozzáértő megfelelő eszközzel kivarázsolja, onnantól kezdve jó, olyan, mint hátszellemülnél. I checked everybody's bracelets when we were in the infirmary. Did you want to know what they were? It took her only a moment to explain. Alice was a green solo. And Quark was a blue solo. Dio's bracelet made him a yellow pair. And Tan was a cyan pair. So what are our options for groups? The next set of doors to open are going to be the white doors. That means we'll have to mix our colors so that we get white. Az ultimate módszer ajtó plusz cérna. Ja igen, mint a régi rajzfilmekbe. Rákötöd a fogadra az egyik végét, másikat az ajtókilincse, azt így nem amúgy jobb a fogdok kikezeli tényleg. Ennyi. Amúgy igen, tudom, ez a rajzfilmes módszer, fú. Szerintem egy ilyet láttam a Billy és Mandybe is. If I go to the dentist, you better pray I don't feel a thing when it's pulled. Nyugodtan. Nem biztos, hogy ezt így híresztelik. Amikor fogásznál vagy szájsebésznél ülsz, fel kell tartani a bal kezed, és mindenképpen csipogni, integetni, zászlózni, minden ilyesmi, hogy hello, kell még egy kör. Kell még egy kör lidokain. Nekem egyébként is amúgy nem hat elsőre, de mondjuk úgy, hogy egy 3 kör után, így az legelsővel együtt már nem éreztem semmit konkrétan. És egy olyan 6 óra elteltével el is múlt a hatása. Úgyhogy csak kérni kell szerintem. Ne hagyd magad. Ne hagyd, hogy fájjon. Ha kicsit is kellemetlen, akkor inkább szólj. Kiskoromban szedtem úgy ki, hát, büszke vagyok rád egyszer. Jó, hogy itt. For me, father, they just put his without it. He never went to a dentist again. Hát, megértem. Mondjuk az kicsit más is, lehet régen máshogy csinálták. Sőt, de azóta azért finomodott annyit a technológia, és picit érzékenyítve is lettek azóta a fogászok, hogy esetleg ne érzéstelenítő nélkül csinál. Mert az nem csak kellemetlen, hanem tényleg fáj, meg stb. Tehát, hogy azt lenne a lényeg, hogy minél smoothabbul szedik ki, annál jobb. Ettől független érzed meg, hallod a dolgokat, de nem fáj. És az már egy nagy különbség, hogy nem fáj, és gyorsan meg is van. Na hát akkor szint fogunk keverni. Jó van. Fine laid out what that would mean. Option A. 5 and 10 would pair with me. Én egy piros színű vagyok, úgy tűnik. Piros színt kaptam. K and Dio would pair with Quark. Clover and Luna would pair with Alice. Huh? There's only one option? Yeah. Any other combinations don't make white. What about Alice and Quark? Luna said it's going to be a while until they wake up. We'll just have to carry them. Aha! Cipeljük az alvó embereket, akiket megfertőzött ez a Radical 6 vírus. Aztán amikor felkelnek, akkor majd elkóricálnak, nem? Lehet megölik egymást, vagy saját magukat, mert jelenleg ők közveszélyesek, nem hiába alszik az a 2 ember. Én cipelném őket, de vissza is cipelném őket utána. The secondary doors won't open without 3 bracelets, and if we can't open them... Yeah, we get penalized. Exactly. Don't worry about Alice. I'm on her team.
Amúgy tudod még mi jutott eszembe a fogászatról? Hogy régen voltak ilyen pedálos fúrók például. Azért tudom, hogy azóta azért rengeteget fejlődtünk. Most már precíziós fúrók vannak, és árammal működik. Nem pedállal. És kicsit gördülékenyebb vele dolgozni. Are you saying you can carry her? Yeah. Well, I can get Luna to help me. True. I'm sure she'd be happy to help. What about Quark? He's on Kay's team. There shouldn't be any issues there. Well, we still need to figure out what we're going to do about this bomb. Alice said we should be safe as long as it's not triggered with the remote. Maybe, but we can't just leave them here forever. I mean, if they go off, then everything in like a couple 100 kilometers is gonna get fried. Wait. A couple 100 kilometers? What are you talking about? That bomb should only have about as much explosive power as a ton of TNT. Which is nothing to sniff at, but that's nowhere near the kind of yield you're talking about. It could be. What if these bombs are just like the detonator? Oh. You mean there might be a bunch of more anti-hydrogen around here somewhere? Yep, right over there. The reactor. Yeah, there is supposed to only be 18 antimatter reactors in the whole world. If that's one of them, then there's a lot of anti-hydrogen. How much is a lot? 3.5 kilograms. 3.5? That's like 10,000 times more than Alice's 350 milligrams. If there really is that much, and if it does explode, Then we would be looking at an explosion roughly 10,000 times more powerful than the bomb dropped on Hiroshima. Kemény. Szóval, találtunk egy bombát egy antihidrogén reaktor mellett. Az a bomba egy anti-anyagbomba. Hogyha ez felrobban, akkor nem csak annyi ereje lesz, mint egy pár tonnányi TNT-nek, hanem 10.000-szer erősebben fog robbanni, mint az, amit Hiroshimára dobtak rá. Úgyhogy azt hiszem, sült galambok leszünk. Ez egy jó ending. No. That's insane. Wait, Clover, how did you know that? know what? That stuff about antimatter reactors. Well, that's, during my training, they, Training for what? my job? Ah, of course. I didn't realize waiters these days needed to memorize how many operational antimatter reactors there were worldwide. Or how much fuel each one of those reactors might be storing. You don't work at a cafe, do you? Did you hear about that from Alice? Yeah. Oh, well, she's right then. And why are you using antimatter reactors at a cafe? That's, what we call the coffee machines. What? Are you fucking with me? I'm telling you the truth. I work at a cafe. It just might, be a kind of fake job to divert attention. I think they call it a cover. Then what's your real job? What? Ezt kérdeztük korábban, csak sikerült ellapoznom. I'm sorry. I really can't tell you anything else. Why not? It's classified.
Ez ilyen titkosítva van, hogy mit dolgozik a kislány. Oké. Ezt így is lehet játszani. Classified by who? The government? Aha. A kormány titkolja, hogy ő miként dolgozik. Ez egy titkosítnak? We don't trust. Azt mondja Szoda. Hát én se. Te titkos ügynök vagy? Fogadjuk. The government? That's right. Alice said it was her job to eliminate enemies of the state or something. So you two do work together. Oh no! Check your bracelets. How much time do we have left? What are you talking How about? long until the doors open? Come on, quickly! Egy perc és nyílik. Az ajtó. We were supposed to have met up 5 minutes ago. I'm heading back then. Remember, we're supposed to meet at the infirmary. You guys hurry back, okay? Bye! Hogy lelép? Bye bye. De értitek, tehát így azon vagyok most kibukva, és ezt próbálom emészteni. A csaj nem így beszél igazából. Ki is használja azt, hogy időhiány van, és így hirtelen elkezdte, hogy úristen, mennyi az idő, baj. She's sus. Hit her with a shovel. Jó, akkor megütjük őt a csodálatos ásó. Sőt, tudod, mit csinálok vele? Mindjárt megmutatom nektek csatán keresztül. Legalább ti látni fogjátok, hogyha sajnos a vadot élvezők nem. Ezt csinálnám Cloverrel, néha így felgyújtanám, de most még ahhoz képest normálisan viselkedik, mint amit a játék széria első részébe csinált velünk. Oh, szia Riku! Hello! Bye! Már ezt nem neked, hanem Clovernek. Hey! You haven't... Damn boy! She's gone. Fine. She's right, you know. We need to get going. Hold on. I need to check something really quick. What? Oh, there you are. You're late. What were you doing? Nem tudom, megittunk egy kávét egy antihidrogénreaktor mellett, találtunk egy bombát, beszéltünk a bombáról, és hirtelen ide kellett jönni. Hirtelen. Nothing. When we arrived, everyone else was already back. Ennyien maradtunk, ez jó. Egyébként megvan még mindenki a teljes létszámból. I just hope... Bye. But yeah, I already gotta go. Have a fun time. Anna drága vagy, köszönjük, hogy benéztél. És hát remélem neked is szép napod lesz. Jó dolgokba vágod bele a fejszéd, és jó lesz a napocska is. A nap áldása legyen veled. Quark and Alice hadn't left, of course. They were both sleeping soundly. Any traces of the madness we'd seen earlier long gone. Clover told us. You've seen the bomb in the control room. Yeah, with our own eyes. So what the hell should we do? That makes 3 bombs. Well, we have to do something. They're bombs, for God's sake. There's a quick and simple solution. Nap van, mégis úgy érzem ma magam, mint egy elolvadt hóember. Az előfordul. Használd ki a lapocskát,
Aztán nézz animét, igyál valamit, amit szeretsz, készíts valami finomat, ledd meg magad. Most nem leszek ilyen szponzorember, hogy légy önmagad, és ledd meg magad mindig, és légy full spontán, de hogy így. Egyébként természetes nálam is van, hogy amikor pihenőnap van, akkor így úgy érzem, hogy elolvadok, ki vagyok, leeresztett lufi állapot. Aztán kicsit amikor csak így zenét hallgatok, vagy videót pörgetek, akkor már jobb. Már ha tudod olyat egy angyal csinálni, persze, de nem tudom. Én csak a csillagokat nézem. Really? Remember what Alice said? There should be an emergency deactivation password. If you enter that password, the device should, well, deactivate. You see it? Right here. There's a port. If we can find the password input device, we just connect it here. Then we can enter the password. So, if we have the password, we can deactivate them? Whoa, hold on a second. That's great and all, but we need that password input device she was talking about. Without that, we're still boned even if we did have the password. Not a problem. We've resolved that issue. Huh? Show them. I nodded and pulled it out of my pocket. That was in the safe in the control room. Exactly. We didn't have any idea what it was at first, but I figured it out. After Clavel left, we tested it. Turned out I was right. It fit perfectly. Couldn't get it to do anything, though. We plugged in a couple random characters, but all we got was an error. Still, I'm sure this is the thing Alice was talking about. We just didn't have the right password. But why was it in the control room? Do you think Zero Senior put it here for us? That would suggest it was also Zero Senior who set up the bombs. Doesn't that seem odd, though? Zero Senior wants us to play the nonary game, right? So why would he set bombs? Maybe he wants to blow this whole place up if someone commits some crazy violation of the rules? That doesn't make sense. Our bracelets already have poison in them. If someone breaks a rule, all he has to do is activate their bracelet. Yeah, you're right. Well, whatever the case is, there's one thing we can be sure of. The person who set these bombs is one of us. Whether or not that person is also Zero Senior isn't particularly relevant at the moment. But what is relevant is that they know the deactivation password. If we can figure out who that person is and question them. Cuckoo. We can get the password and turn the bombs off. Exactly. That would be my quick and easy method. So fess up. Which one of you set the bombs? Not that I expect you to do that. So, we're going to be checking everyone. Checking us? Yes. Once they're set, the bombs are controlled by a remote. It stands to reason that whoever set them has that remote. So you're gonna search us for it? Yes. But no buts. If you refuse, that implicates you. Do what I say and you'll be fine, assuming you are actually innocent. Understand? No reason to wait. Let's get started. Anyone want to volunteer to go first? No? All right. Let's see. Wait, Huh? you only need to search one person. What? Why? Because I figured out who did it. I know who did it. The words were out of my mouth before I'd even realized what I was saying them. Pillanat.
engedélyezés. Engedélyeztem. Mi work here fog tenni. Crap me feel bad, but me strong soul is dead. Egyébként valami ilyesmi nekem most a játék hanglata, vagy legalábbis benne a fáj. Ez a fehérhajú csajszi, aki előttünk van. Na. Most, hogy engedélyeztem az üzenetet és hozzáadtam a kivételekhez ezeket a szavakat, visszamegyek a játékba és hallani fogjátok. How can you... Szóval ezt mondtam neki, vagy ezt mondta Sigma. I know who did it. The words were out of my mouth before I'd even realized I was saying them. Eléggé megleptük őt, úgy látom. There's no way. Yeah. I met Five's gaze and nodded, then turned away. I know who set the bombs. That person. That person. You did it. The room was suddenly silent. To be continued. Really? Most tényleg. Return. Kaptunk egy kérdőjeles endinget, és úgy tűnik, hogy ide még egyszer vissza kell jönnünk. De miért egyébként? Mekkora cliffhanger. Igen, és hát és fekete lett itt is. Ennek az ikonnak hadd nézzek utána, jó? Hogy ez a kérdőjeles könyv mit jelent. Csak az ikont akarom megtudni, mert nem értem és nem magyarázza a játék, mert míg itt a bal felső sarokban a Nine Persons, Nine Doorsnál volt piktogram magyarázat, itt nincs. Szóval azt mondja, hogy Zero Escape, itt csinálják egy keresést a háttérben, which is Last Reward. Rákeresek a kékre is, ami fentebb van, a nyitott könyv és az zárt könyv. Meg kell csinálnod gondolom egy endinget, hogy felold a cliffhanger sztorit. Egyéb tippemre van egy feltétele, hogy kiold, meg kell csinálnod gondolom egy endinget, hogy felold a cliffhanger sztorit, így teljes okaminek a üzenete. Biztos vagyok benne, csak azt nem tudom, hogy akkor hányszor, vagy milyen irányban, mert azért gondolom az lenne a logikus a játéknak, hogy mindegyiket végigfutom, és kimaxolom a sztorit, csak nézd mennyi lehetőség van. Tudsz lineárisan előre haladni, tudsz erre menni, tudsz erre menni, tudsz erre menni, tudsz erre menni, és így szóval, hogy kiég az agyad, mire végigviszed, és ezt nem azért mondom, mert a játékot akarom színi, vagy a készítőit, csak hogy az ilyen érdekes irányzat jár, meg persze van egy halálfejes, amik egyébként a bad endinget mutatják be. Na nézzük.
Aha, tehát itt elvileg vissza tudok még mindig ugrani, és elolvasni egy olyan játékszegmest, amit még nem mutatott a játék, tehát az ilyen többször megnézhető rész. Az addig és addig tudok pörgetni, amíg el nem olvastam minden dialógus benne. És aztán ez az ikon vissza fog változni, vagy át fog változni inkább egy ilyen sima könyvé. Amilyen sima, nyitott kék könyv, az a játék úgymond lemesélte, az abba fixen nem fog úgy kiderülni számunkra. Itt viszont igen. Akkor most erre az ikonra vagyok kíváncsi itt. Azt mondja a játék, hogy valamit... Na, ezek azok, amiket az Okami írt nekem. Mindjárt aztán felolvasom még, ami érkezett. Szóval ezek a fekete szegmensek, olyan szegmensek, amit valóban az Okami is leírt nekünk. Ezekhez már valamit tudnom kell más endingekből, más rútokból ahhoz, hogy folytatódni tudjon ott a sztori. Ez itt lehet egy kód a játékhoz, itt ahogy kérte is, hogy kellene a bombákhoz valami kód, hogy ki tudjuk őket kapcsolni, vagy lehet egy sztoriban fontos realizáció, ami ilyen masszív fordulópontot adhat. Na, táncolnának akkor a beköszönését közben nem csak felolvasnám, hanem csapatnám is. Gimme, gimme, gimme a trace of the coffee. Da-na-na-na-na-na. Szia, táncsana! Üdv itt! Szóval azt mondod, hogy kávé utáni Grace-re vágysz? Akkor tartsál vele? Egyébként egy óra múlva én is tartok egy kávészünetet körülbelül, úgyhogy ne lepődjetek meg majd egyúttal éles tesztelem a várakozó képernyőt is, de hát ez csak később. Egyelőre én ide visszagolnék, mert akkor viszont úgy veszem, hogy még van olyan sztoris, amit el akar mesélni ezen a vonalon nekünk a játék. Jó? Ezt itt akkor itt hirtelen átlapoznám, megnézném. Who planted the bomb? Okay. Luna and I stepped out of our AB room a little later than the others. They were already gathered in front of the projection awaiting the announcement of the results. Szóval, hogy most mi történt? Visszajöttünk ebbe a branchbe egy ABG-met követően, ami ilyen szavazásos játék. You chose ally, right? Are you sure that was okay? Yeah, of course. I did too. You sound pretty sure of yourself. Oh, it's not confidence. I already know. What? Let us go have a look, shall we? We'll know pretty quick whether I knew anything or not. Okay, let's go. Results from round 2 of the Ambidex game will now be displayed. Please direct your attention to the results screen. Betray. Oh. És a Betrayre ment. Points have been assigned
or subtracted accordingly. Wow. A bitrayre ment rá ezen is a fáj. Please check your bracelet to see your updated bracelet points. Ez fáj vitte. What the hell, fáj? Why'd you choose betray? You chose a lie before. I see. So you remember it too. The other round two. What? That wasn't even close to the response I expected. Megnézzük, válaszolt-e valami. It felt anticlimactic. Hey, hold on a minute here. You know? You remember how I chose betray last time in round 2? Yeah, of course. Why do you think I chose betray this time? Don't you remember what I said? That I'd make you pay? Yeah, I do remember that. Then this is you making me pay? Yes. Wait. No. That didn't make any sense. Something wasn't right. How could we both know about an earlier round 2? How could there have been an earlier round 2? Was it some sort of alternate history? What the hell was I thinking? That was conspiracy theory shit. Even if there was some sort of alternate timeline or universe or whatever, there was no way I could know what happened in it. Na, azt mondja Tancsana, I bought myself some Tokyo Ghoul pants today. I know a lot of people are interested in them, but I started sewing a Kabo plush, which I'll finish next week if all goes well. Vettél Tokyo Ghoulos nacikat? Na, tök jó. Ezek olyanok, hogy csak egy része ilyen mintás, vagy teljesen végigborítja. És elkezdtél varni egy kabóplüst. Úristen, mindenképp mutasd majd meg. Engem nagyon érdekel. Hallod, Akami? Itt egy kabó. Megemlítve. Speciálba. Tudom, hogy itt vagy. Szurkolok mindenképp, Tancsona, és hajrá! Kabóplás. Na, azt megnézem. Kérdője? Én minusz a kérdője. Hát, látod. No way I could know. At least I didn't think there was any way I could know. Véletlenül írtam kérdője, sem baj, előfordul. But if I could, then how? I remembered Faye choosing a lie, then scrolling at me when I broke my promise and swearing revenge. That was not a smart move, Sigma. I won't forget this. I'll make sure you pay, even if it's the last thing I do. Why did I know that? Perhaps more importantly, why did Faye remember it? What the hell did any of this mean? I'll send you a picture of it as soon as it's ready. Aw, okay. Akami, kapni fogsz majd akkor egy képet speciálban. It had happened before, hadn't it? Azt a képet majd mi is láthatjuk. During round, mert hogy nem rossz értelemben, én nagyon szeretem a plüssöket, és mindig érdekel az ilyen. During round 1 of the AB game, when I was playing against Alice, I'd seen something. Faye and I had chosen betray.
But for some reason I'd seen a reality where we choose a lie instead. Suddenly, I realized that I wasn't alone. Na, kicsit összefoglalom, hogy eddig mi volt. Ugye... Az archívumokba kezdtünk. És az archívumban filozofáltunk egy kicsit fájjal. A Schrödinger macskájának teóriájáról. Aztán Clover berontott hozzánk, és szólt, hogy talált egy bombát a kontrollszobába, tehát az irányítószobába. Oda mentünk, megnéztük, tényleg ott volt egy bomba. Elbeszéltük azt az 5 percet, amikben találkozni kellett volna a többiekkel a gyengélkedőn. Elmentünk a gyengélkedőre, Quark és Alice még mindig be van altatózva azért, hogy a Radical Six vírus miatt ne ássanak se másnak, se maguknak, mert ez a vírus első körben rájuk veszélyes. Aztán ott tartunk jelenleg most, hogy az Infirmary-ben rámutatott Sigma nagyon magabiztosan egy valakire. Tudom, hogy kiültette el ezeket a bombákat ebben a raktárépületben. És pont mielőtt kiderült volna, hogy ki lehet az elkövető, ki lehet Zero Junior helyett Zero Senior, a Zero maga, akkor cliffhanger-elt a játék, szóval nem derült még ki. És most ezt próbálok egy alternatív vonalat pörgetni. Suddenly I realized that I wasn't alone. I looked up to see Luna, Clover and Kay. Ezek mindig a nyakamon lesznek amúgy. They all began to speak at once. What happened? Why did you choose betray, Phi? Yeah. You're the only one who didn't vote ally. Fry looked away and scrolled. For several long moments her eyes stared off into the distance, and I could also see her mind working. Finally, she sighed and spoke. Right. Well, I've got 9 points now. So sorry, but I'm out of here. What do you mean? Do I really have to explain it? I'm leaving. Through the number 9 door. Eddig amúgy nem nagyon változott semmi az előző időhöz képest. Hey, wait! I scrambled around in front of her and threw my arms out. You're in my way. Move. No, I'm not letting you go. What happened to you? I didn't think you were the kind of person who would ditch the rest of us so you could get away. When someone betrays your trust, feels like a part of you dies. For me, I guess it was the part that cared. I don't think you have even the slightest idea what that feels like. Betrays your... Wait, what are you saying? Whatever. Just get out of my way. No, I'm not moving. I see. Then you leave me no choice. Nem látni fogom a szoknyádat. As she spoke, Phi bent down. Na, átninjázott. Then shot up in the air and over my head. I spun around to see her standing next to the number 9 door, her hand on the lever. You. Nice try. She grinned and tightened her grip on the lever. Plaudite. Acta est fabula. What the hell's that? That's Latin. Applaud. The play has ended. Erre nekünk is lesz, remélem, megszólalásom. That's what it means. See Latin. you later. Wait, stop! I felt myself speaking before I even knew what the words were. Elapsam semel occasionem non ipse, potest Jupiter reprehendere. Not even Jupiter can find a lost opportunity. Are you sure
This is how you want it to end. What about another game? Zero? The bombs? We still don't know the truth, any of it. If you leave now, we never will. Is that really what you want? Fine. Levette a kezét a karról. Look, I'm sorry about betraying you. I'm honestly not sure why I did it. Forget about it. This time you chose ally and I chose betray. I think we're even. What are you talking about? When did you betray her? Are you talking about round 1? No, we aren't talking about round 1, we're... Just drop it. There's no point. I doubt they'd understand even if you did tell them. Yeah... You're right. I don't get it. Well, at least it seems Phi has decided to remain. You've really changed your mind? Yeah. I'll stick around a little longer. Like he said, I can't leave until we figured out what's going on. The AB game will continue until someone opens the number 9 door. If someone reaches 9 BP and doesn't open the door, the game will keep going. Oh man, that's a relief. Please don't scare us like that again. The Ambidex gates have closed. Round 3 of the Ambidex game will be the Star Round. Star keys are required to open the gates. There is no set limit on usage of the star keys. The Ambidex gates can be opened as many times as the players wish to open them. As many times as we want. Then that As long as means... you have the star keys, you can play the AB game as many times as you want. You probably won't be allowed to play it continuously, however. There's a period of time between when the doors open and when the polling ends. Based off the last 2 rounds, I think it's about 45 minutes long. So you can repeat the game once every 45 minutes or so. Oh, that's right. Didn't Zero What? Jr. say something about that? As soon as the gates close, your colors get all shuffled up automatically. The pair and solo assignments hop around a bit too. Oh yeah. What are your bracelets, guys? Looks like I'm... Red Solo vázott akkor a színem és az értékem, úgy emlékszem. I'm a magenta pair. Me too. That means we'll be a team this time. I think we'll do great. Yeah. Who's gonna be my partner then? I'm a cyan pair. They do not appear to be here. I, for instance, am a yellow pair. Wait a second. If Luna and Clover are a magenta pair, Phi cyan pair and Case a yellow pair, what the hell am I supposed to partner up with? Szóval most én vagyok az, akinek nincs partnere. The cyan pair, I imagine. Phi and her mysterious partner. Have do you figure that? Sigma, what colors are added together to create cyan? Green and blue, right? What color would you get by adding your red to that? Red, green and blue would be white. Exactly. So you're saying the next set of chromatic doors are going to be white? Yes, How do you know? because I have seen them. After leaving the archives, we found a warehouse very similar to this one. In it was a set of white doors. Well, to be precise, a set of doors which radiated white light. Yeah, I saw him too. After we were finished in the garden, we went to the same warehouse he's talking about.
they had the same little lock thingies. I'm 100% sure they're the next chromatic doors. What about the people back in the infirmary? Do they know about the white doors? Yes. If we exclude Quark from their number, then I believe they do. I wonder what colors they are. As far as pairs go, we're missing a cyan and a yellow. Red Solo. This sounds like some beta B category movie called Hair, in which Donnie Darkus is just a character and he gets hit by a bus at the first corner because he's not very sober. So he's a Red Solo then. Jó van, tancsoda. Hát végül is tényleg B kategória. De lehet az a film inkább C kategória. If Sigma's a red solo, then we should have a green solo and a blue solo back in the infirmary. Mi a helyzet, hogyha én Han Solo szeretnék lenni? Well, I'm going back to the infirmary. Kind of worried about Alice and Quark. I'll go too. As will I. Oh, that's right. Wait, guys. There's something I need to tell you. Huh? What is it? Go on. I meant to say something earlier, but I guess there was just so much other stuff going on. I looked at Fi. She nodded back. See, the truth is... What? Oh no! You found another bomb? Na, találtunk még egy bombát, igen. Where? Yeah. Ez a hátsó kert. In the garden. No, that's not possible. We didn't see anything like that. És az egyes szám volt rajta, így már értem. Could you have missed it? No, no way. We checked every part of that room. There was a number on this one too, it said 01. Since the one we found in the crew quarters said 03 on it, well... You think there might be a third bomb out there somewhere? I think there's a good chance. Very well. We should split up and find this other bomb. It could be anywhere. Yeah, I agree. But even if we do find it, what are we supposed to do? That is a concern for later. At the moment, our primary concern should be finding it. You can't fight an enemy you can't see, after all. Precisely. All right, I'll head back to the infirmary and let everybody else know. Let's say this Red Solo, I can only imagine it as if we were combining Quagmire and Hanso. Oké, tancsoda. Így értem, mire gondolsz. Please. How about we set a time to meet back here, just in case? The time we have left until the chromatic doors open is... Let's see... Quite a bit actually. Egyébként már nem 2 óra van a zajdó kinyitásáig. 1 hour and 57 minutes. I think approximately half of that should be enough. When we have 1 hour remaining, we should meet back at the infirmary. Acceptable? That sounds good to me. Right, I'll tell the others too. Good. Let's go. Ennyi volt a szegmens, vagy remélem még lesz azért valami újdonság, mert eléggé kék kérdőjeles volt. Tehát elvileg itt ki kellene derüljön még valami, vagy változzon. Azt tudom viszont, hogy ez egy kicsit ilyen hosszabb szegmens. Warehouse B.
Memento Mori. Aha, jó van. So these are the white doors that Kay and Clover were talking about. Yeah, there's the lock thing. No questions. There are chromatic doors, I guess. So it seems. What? When did you? I've been here the whole time. Seriously? I didn't notice you at all. Oh, I guess your hearing's starting to go. Warehouse B or B? Sorry. Mind a kettő. Both. Be or not to be? This is the question, Tancsona. How sad. So, what do you want? Why are you stalking me? I'm not stalking you. You are stalking me. Why are you stalking me? Bitch. I just followed you here. Ah, you're not just stalking me, you're also following me. How romantic. Ezt nem akarod egyébként shippélni, Tancsona? Követ engem. That's pretty much the same thing. But how did you do it? You were totally silent. Are you Batman? I already told you I'm not. Remember? Back in the AB room when we met? Yeah, actually. You also jumped super high all the way up to the ceiling. Right. Aren't you curious about that graffiti? Graffiti? Oh yeah, that. Oh, tényleg itt volt valami oroszlán. Memento mori, if the ninth lion ate the sun. Did the kid write that or what? Why do you say that? Well, they managed to spell ninth wrong. Who puts an E in there? You're right. Then again, maybe it means something. Do you know what it means? The Latin part. Hey, hey now, give me a little credit. Even I know what memento mori means. You see it all over the place. As far as I know, it translates to something: be aware of death or remember your mortality. Never forget that we all die someday. Egyébként nagyon röviden a memento mori az, hogy everyone will die one day. Egyszer eljön az élet vége, mindenki meg fog halni, szóval hogy eljön a vég. Ez egy nagyon vidám téma, tudom. De igen, ezt jelenti így. I guess it's a sort of cautionary thing. What about the other part? It's exactly what it says on the tin, right? Some sort of condition about lions and suns. Anything come to mind? No, nothing. Nothing at all. What about you? Me? Well, let's see. Memento mori, if the ninth lion ate the sun. Memento mori, if the ninth lion ate the sun. I repeated the words over and over in my head, but nothing. Whatever they meant, it was beyond me. But perhaps Latin. Huh? Don't you know Latin? Maybe you can figure out more of it out. Well, I know a little. More than most people, I guess, but I'm not an expert. Then how would you know that phrase? Elapsam semel occasionem non ipse potest Jupiter reprehendere. Oh, that. That's from, this.
She unpinned the brooch from her chest and as she spoke and held it out to me. I hesitated for a moment, then took it. Look at the back. I turned it over. A lapsam semelocationemon non ipse protest Jupiter reprehendere. So I guess the I is pronounced like a J in Latin. Huh? Yeah, What is this? a memento of my late mother. Well, I guess it's something like a memento. What does that She mean? died right after I was born. I was raised by foster parents and they told me where the brooch had come from. Assign attention. I'm Batman. 40 and Sophie because he goofy. Hát inkább te vagy a goofy. Apparently it was the only thing my mother had left behind. Wow. What about your father? Don't have one. I guess you could say I was a bastard. I never saw his face, and I don't know his name. I don't even know if he's alive. Oh. I couldn't think of anything else to say, so I just handed her back the brooch. That phrase got to be almost like a prayer for me. Whenever I had to make a tough decision, I'd say it to myself. Sometimes I'd just repeat it over and over like a chant. Before long, I had it memorized. Got me interested in Latin, and I started studying the language. Lapsum semel occasionum non ipsi protest Jupiter reprehendere. Not even Jupiter can find a lost opportunity. Sounds nice, doesn't it? But it seems kind of funny now. I mean, look at us. We've done what Jupiter can't. We can find our lost opportunities. Még továbbra sem változott egyébként ez az időség semmiben, mint amit eddig néztünk, de azért érdekes. Ezt újra That's why I átvennénk. followed you here. Thought it would be a good idea to talk to you about all this. Alone. Yeah, I agree. There's something else we need to do too, though. Find the number 2 bomb. Exactly. So we should get going. I'm pretty sure the bomb isn't in here. There's nowhere to hide it. So... You're saying we should go somewhere else? yeah. Well, come on, don't just stand there. We need to get a move on. Választhatok? Without waiting for a reply. She turned and started toward one of the exits. I followed. Nem választhatok, hogy hova akarunk menni? Mert tudjuk, hogy a kontrollszobában van. Vagy lehet oda megyünk, mert ő már úgymond tudja. Archives. Hát, szóval, hogy itt kötünk ki megint. Ennyi. The Archives. Itt kezdtük a streamet. Good place to hide a bomb. Now where the hell do we start I looking? doubt it really matters. If it's here, we'll find it eventually. Hát a kontrollszobában. Egyébként akkor lehet, hogy a kontrollszobába kéne visszamennem. So, what about the Jupiter We stuff? can talk while we look. Now get started. I turned the corner of the room and began to look where Five spoke. I'll start with a conclusion I've come to. Our consciousnesses seem to be able to jump through time. No, sorry. Through time isn't really accurate. It's more like we move through worlds. Words. Elgondolkodtam azon, hogy átmenjek egy másik idősíkra. Csúnya leszek, bennátok-e, hogyha ezt kicsit felpörgetnénk? Most ezek a szegmensek, amik most jönnek, már voltak. Megkérdezem azért angolul is, hát úgy könnyebb. Would you mind if I would just keep this segment? Because thing is that this segment was already played at the first part on the stream. We are in a kind of time loop and I would love to see where this ends. Because
Apparently light blue icon we can see says that there are still a segment that we can read on this route. I don't know if it will unlock this ending. I want to see that. But if you say that you want to read it with me, I'm not gonna skip the segment. I'm asking Tanchana first and any other people that talk English or only understand this language. Na, azt mondja, not even Jupiter can find, even if one had never seen Jupiter. Hát ez így van. Put the plush in the fridge. It protects against death by monk. Szegény. Végül is szerintem Okami az hűtőbe tartja a kabócáját és letolja és így is elviszi, de megér egy próbát. You can roll it over. Oké. Köszi. Hát akkor skip. Helyen, mennyire tudom ezt? Nem tudom izélni? Fast forwardolni? Valahogy is nem. Bocs, ez így vicces lesz. Itt egyébként kihúzta azt a lehetőséget, hogy megvakarjuk a fejünket. Nem tudom. Tapsoljunk. Interesting choice. You clapped your hands, right? But you could have chosen to cheer or blow a kiss, right? Blow a kiss? Változott a szegmens? I wouldn't do. Details don't matter. Just talking about possibilities here. Now maybe there are other Sigmas in other worlds who did all of those things. All of these worlds and realities are branching off from one another. The choices you could have made branched off from the moment you decided what you were going to do just now. Picit változott a szegmens, ha? Every moment you make a decision, another universe branches off, on and on, and each of those branches is an alternate world, a world where a version of you did something different. Haven't you ever thought about what life would have been like if you'd made different choices? What if you hadn't told that girl you liked her? Igen, ez viszont ugyanaz a rész, amit elmondott. What if? But are the anyway? Bocsánat, itt átképelem. Ezek voltak. El kéne jutnunk a Schrödinger macskájáig, úgyhogy oda eljutunk. Megnézzük, hogy ott milyen lehetőségünk van. Egyébként nagyon szép ez az archívum, és egyébként szívesen átkutatnám, de azt viszont meg nem engedi a játék. Pedig biztos jó sok könyv van itt egyébként, ami azokat a témákat is érinti, amiket ez a két karakter beszél egymás közt. Egyébként röviden miről beszélnek itt, amit átugrunk annak, aki ezt mégis éremez, hogy átugorjuk. A stream elején meglátjátok tényleg, vagy hát akik esetleg oldalt nézik vissza old elején, de röviden, tömören a témákat, amiket most felelünk, azok az alternatív univerzum elmélete, párhuzamos univerzum elmélete, illetve kvantumfizika és Schrödinger macskájának kapcsolata. Így ezek. Nem most a Schrödinger macskai kísérlet, de még ezt is át kéne skippelni egy kicsikét. Sokszor lesz olyan egyébként, hogy fogja magát ismételni a játék, olyankor előfordult, hogy még ilyen szépen át fogom skippelni a dolgokat, és még mielőtt kérdeznétek, hogy jó, de nincs valami fast forward option. Egyébként azt is meg tudnánk csinálni, hogy kilépek a címhez, remegyek az opciókra, és megnézhetném, hogy van-e olyan beállítás, amivel gyorsan tudok skippelni, de sajnos annyit tudok változtatni, csak az opciókon, amennyit enged. A beszélt nyelv itt az angolon van, hogy értsem is, hogy miről van szó. Mondjuk van egy olyan, hogy skip text. És ez nekem ki van kapcsolva, akkor én azt visszakapcsolom. Megnézzük, hogy az mit csinál. Azon kívül minden a legcsendesebb beállítása van téve.
Megnézzük ezt az opciót, mit csinál. Hát nézzem. All right. Everything's... Remember that book in the crew quarters? It relates to all this stuff I've been talking about. Aha, nyílbillentyűt nyitja meg. Bal nyíl a memókat nyitja meg, felnyíl az előzményeket, lenyíl pedig a flowchartot. Ez érdekes. Shift az csinál valamit, nem. A tab csinál valamit. Most a billentyű kombinációkat nézem. Ó, Enterrel tudom pörgetni, gyerekek. Meg vagyunk, akkor mivel haladunk tovább? Bocsánat, ez így nagyon csúnyán nézhet ki. De no, para. Ez nagyon csodálatos volt. Köszönjük a magyarázatot. De hogy is nem, én megcsinálom. Na, ennyit érsz fej. Aha, folytasd, igen. Oh no. Arra mentem rá, hogy él. Nem erre akartam. Nem baj. Él. Nope, you're wrong. That's the answer. It's an extra we don't before, but as soon. That's since we because we another one till we do. Na, gyerünk. Jussunk el a kontrollszabályig. And when yeah, whatever looks like the anyway, the menu, yeah. Folytasd, léci, igen, magyaráz még. Untas halálra. Looks like that cat tick of yours cleared up. Én a tikkjeidre mit mondjak? Szófosásod van egy archívum közepén, amikor elvileg bombákra vadászunk, but anyway. Mintha magamat látnám ilyen játékokban, mondja egyszer. Magánba én is, de előttetek csak akkor, ha egyrészt megengeditek, másrészt, hogyha már látunk egy bizonyos szegmást, úgy nagy alapokba. Nehogy az legyen, hogy itt elunjátok magatokat. Egyszerre csapkodom az Entert, meg kattintok ezzelre. Én most csak az Entert nyomogatom, mert rájöttem és kitapasztaltam az előbb, hogy ezzel is lehet. Igen, ismerjük ezeket a példákat. Nagyon szar az Excel tábla, amit mutatsz nekem. Rémálmaim lesznek tőle, érted? Rémálmaim, hagyjál az Excel-en. Skip. Mondom, adjál az Excel, és mutogatja az Excel-t, érted? Te bánat. Nagyon szép volt ez a kocka, de nem érdekel ez a kocka. Azt hiszem, hogy az egyes mutatja. Nyisd ki akkor. Tadá! Egyes. Hát, egyes kaptam persze a matekból, és ezért nem lettem matematikus. De egyébként erre is ez a válaszom, hogy skip. Egyébként itt, amit magyaráz, az röviden annyi, hogy miután átugorjuk Schrödingernek a teóriáját, megkérdezi a fel, hogy szerintem a macska egyébként éle vagy halott-e, és elmondja, hogy egyébként egyik se, és mindkettő egyszerre. De főleg az, hogy mindkettő érvényben van, pont amiatt, mert igazából akkor dől el valaminek a vége, hogy valami tényleg úgy van, ahogy, amikor te a döntést meghozod. Amíg nem nyitjuk ki a dobozt, addig nem tudjuk, ez így van, ezért mind a két lehetőség ugyanolyan eséllyel fennáll. És viszont, ha kinyitjuk, akkor ez alapján a macskát holtan találjuk, mert a macska már alapban halott volt. Ezt mondta egyébként. Schrödinger's cat, Shreddy. Do you think that cat is still alive? Tancsónakun. There is no air hole in the box. The cat hasn't had food for 3 weeks. Do you think it's still alive? Shreddy. We don't know until we see it. Tancsónakun. 1 hour later. He was lying and just wanted to fly out the window.
have a good ending then. Tanchonekun has officially flew out the window and ascended as an AI. That's the best lore ever. Okay. You won. I'm dead. So. Eszem iszok kicsit. És 10 perc múlva veszek egy kávészünetet. So, actually 10 minutes later I'm gonna have a coffee break because I feel that I just need it, especially after this. But it's not about your joke, it's about I need caffeine to function, to actually work my brain. Érti a fene? Telós előnézét azt mutatja, kabó van. Kabó van, kabó nincs. Egyébként meg kaput. Azt mondanám Rikunak. Na. Or it might have become that number when you declared which one it was. Én azt mondanám erre. This seraph runs on caffeine. Azt mondja azt egyszerűen. Egyébként esküszöm. Olyan vagyok, mint egy operációs rendszer, érted? Amit Seraphnak hívnak. Valahogy elképzelem, hogy ezt megcsinálja valaki. Tessék, itt a Seraph nevű operációs rendszerem, hogy árammal működne. Nem, nehogy. Koffein. Szóval én egy drága mulatság vagyok. Így elképzelem, hogy még a streamjeimbe is berakom. Ilyen ekkora nagy kanibetűkkel, hogy warning. This streamer runs on caffeine. If your life is dear to you, give us caffeine. Give 1% of your caffeine to the temple of the Seraph. Azt mondja, Seraph.exe has stopped working. Please insert more coffee. Esküszöm. Hallod, nekem kávé tematikájának kellett volna lennem, de nem úgy dobták a csillagok. A csillag jobban tetsz. A csillag engem jobban reprezentál. A csillag én vagyok. Na. Pörgessük tovább. Én legalábbis azt mondom. Jussunk el addig, hogy beront hozzánk Clover, sikoltval, kalimpával üvöltve. Nagyon szeretem a filozófiát. Nagyon jó a zene is. De azt mondom, húzzuk meg, pörgessük ki. Látni akarom, hogy ott van-e még a bomba, jó? Gyerünk, öcsém. I had 1,000 other questions, but before I could open my mouth to ask them... Oh, good. There you are. Did something happen? Yes. We found it. Found what? What do you mean, what? What else could we find? The bomb! The other antimatter bomb. The number 2 bomb is in the control room. Na, remélem ez változtat majd valamit a szegmensen. Itt is azért skippelni fogunk egy kicsit, hogyha ugyanaz a szövegben, mint volt. This sounds a bit like a creepypasta story from 2010. The worst part of Eminique is that Schrödi can't fly. De jó van, tartson. 2010-es creepypasta story. Jól hangzik. Yeah. This is one of them, all right.
And this number 2 apparently. Well, at least we found them all now. No. There could be more. Like Kay said, there might be a number 4 bomb out there. Egyébként Yet nekem no az... way to know. Nekem az nem olyan, mintha antianyag lenne ebben a bombában, hanem voltak ezek a rózsaszín dobozban műanyag kis dobozzal lefedett buborékrágók, amilyen gömb alakú, és több színű volt egy csomagolásban, rózsaszíntől a kéken át a sárgáig, mindenféle szín, és olyan, mintha egy ilyen kék rágó szemet bedobtak volna, és az lebegne így az éterben, mert egyébként, hogyha megfigyelitek, akkor kicsit a kurz... Vagy nem lebeg? Nem lebeg. De az lenne az elmélet, hogy lebeg. Huba? Nem a huba-bubára gondolok. Meg nem ilyen szalagrágó volt, mint a huba-buba, hanem tényleg ilyen buborék vagy gömbrágó. Azt hiszem, hogy talán Bubblesnek hívták ezt a fajta rágó csomagot. Ez egy sort tett ki a műanyag csomagolásba. Papírral volt befedve a hátulja, és ilyen nagyon kis színes rágók voltak. Valami gyérízesítéssel, mindegyik színnek más íze volt. A kék azt hiszem áfonyás, a rózsaszín az tényleg ilyen epres-málnás, a sárga az ananászos akart lenni szerintem, de az vagy citromos. Azt hiszem talán citromos. Bubble? Talán. Elvagytam csona. Na. Hát sziki. You tell anyone else about this Clover? Well, not really. But I wasn't the first person to find it. Who was? Kay and Luna? Aha. Oké, akkor skippeljük még ezt a szegmest egy kicsikét. Csak egy kicsikét. After they'd ever tend me so, El kéne mennünk egészen addig, they're the still we checked. hogy ott vagyunk az infirmeriben, a gyengékeden Did velük. you want? The next set of doors to open are going to be the white doors. Nézzük meg azért az That means we'll opciót. have to mix our colors so that we get white. Mutassak meg. File layout, what that would mean. Option A. Find them would pair with me. K and Io would pair with Cork. Level and Luna would pair with Alice. Huh? Nem változtak az opcióink se. There's a Yeah. Any other? Oké. Well, just the second. And if we Na. eggs, don't I'm on. Yeah. Well, true. We put it. He's on. There shouldn't be. Menjünk. Jó helyen járunk. Oké. Szeledik. maybe. I mean, if they go off, then everything in like a couple hundred kilometers is gonna get fried. It could. What if these? The reactor. Yeah, there is a. If that, then there's 3.5 kilograms. If there really is that much, and if it, then we. Na, gyerünk öcsém. Wait, No. that stuff. Did you? Oh. Well, that's. I'm telling. It just might, be a kind of fake job to divert attention. I think they call it a cover. Aha, szóval coverbe dolgozol, mi? Then what's your real job? I'm sorry. I really can't tell you anything else. Why not? It's classified. The government? The government? Oh no! Check your brain. How long? Come Na. on. Na, menjünk csak. I'm heading. Be mad. Remélem, hogy az infirmeribe kiderül végre valami. Remélem. Közeledünk ahhoz a részhez, amit nagyon látni szeretnék. Hold on, I need to. Na, gyerünk. Vajon kiderül-e, mit szeretnék?
Vajon megtudjuk-e, Oh, there you are. hogy ki helyezte el a bombákat? You're late. What were you doing? Nothing. Na jó van. Még mindenki ki van ütve. 2 ember közül. Clover, you've seen the... Szerencsétlenek. What we have to do. They're bombs, for God's sake. Azt hozzá akarom tenni, hogy egyébként milyen rossz lehet már, hogy elkapsz egy olyan vírust, ami az józan ítélő képességedet teszi tönkre. Van rá kihatással, és gyakorlatilag saját magadnak akarsz átélni, és a saját életedet elvenni. Ez egyébként önmagában egy kemény dolog, de hát főleg, hogy ezt egy gyerek kapja el, utána meg egy nő, az nekem érdekes. Egyáltalán még mindig ez foglalkoztat egyébként a háttérben, ne higgyétek, hogy nem. Hogy kaphat el 2 ember egy olyan vírust ebben a helyiségben, ebbe az raktárépületrendszerbe, ami elvileg el van zárva, szóval hogy elvileg el vagyunk zárva a külvilágtól. Ez egy érdekes szituáció. Really? Remember? There's a Nah. few entries. See if then we. So, whoa, Check. hold on a second. Ezt a gondolatot, amit elmondtam, az imént szerettem volna hozzáfűzni ezekhez. Let's go without that. No, we've resolved. Huh? Show them. That was. Turn it fit. Still. But Do you think? That would... Doesn't that zero? So why would he set bombs? Na, tudom, most egy kicsit csúnyán tekertem. És még nem végeztem a tekerésbe, szóval még egy darabig fogom csinálni. Viszont, mondom, hogy elmegyek nem sokára egy kisebb szünetre. Vissza fogok térni. Fogunk még pörgetni a játékban egy kicsit. Megnézzük, hogy ezen a rúton, ahol most vagyunk, esetleg hozzá ki újdonságot, és ez az ending megváltozik-e. Ha nem változik meg, akkor megyünk tovább egy másik branchre. Ez most a master plan. Illetve előtte most tesztelnék egy újdonságot is. Az én streamem során ugyanis még nem volt Be Right Back képernyő. Most meglátjuk, hogy mennyire működik. Kérlek, amíg elmegyek egy fekete lyukba szünetelni. Hello, Eris. Addig légy ne gyújtsátok fel a csatet. És jeleztétek majd, hogy mennyire hallani azt a zenét, amit ez a képernyőn megjelenít. Csak egy olyan 4 óráról van szó, utána vissza fogok térni. Úgyhogy hamarosan, Tali, hozok gyufát, csodálatos vagy, Eris, nem csalódtam benned. Hali. Remélem jól érzed majd magad, épp most megyek kávészünetre, de mindjárt visszatérek.
Na, itt is vagyok. Nagyon szépen köszönöm a türelmet. Remélem mindent frissülni fog azért a stream. Oké. Porrá éget a csat azóta? Nem hiszem. Szerintem nem. Én biztos vagyok benne, hogy nem. Ha rosszak vagytok, ezt úgy is látom. Na, szereztem magamnak kávét, szereztem magamnak elemózsiát, csillagport. Úgyhogy tudjuk folytatni. Maybe he wants to blow this whole place up if someone commits some crazy violation of the rules? Lehet jól rejtegetted? Elfújta a szélmi. That doesn't make sense. Our bracelets already have poison in them. If someone breaks a rule, all he has to do is activate their bracelet. Mindjárt kiderül, hogy változott a szegmens vagy se. Yeah, you're right. Well, whatever the case is, there's one thing we can be sure of. The person who set these bombs is one of us. Whether or not that person is also Zero Senior isn't particularly relevant at the moment. But what is relevant is that they know the deactivation password. If we can figure out who that person is and question them, We can get the password and turn the bombs off. exactly that would be my quick and easy method. So fess up. Which one of you set the bombs? Not that I expect you to do that. So, we're going to be checking everyone. Checking us? Yes. Once they're set, the bombs are controlled by a remote. It stands to reason that whoever set them... So you're gonna search us for it? Bocsánat, ezt elnyomtam. It stands to reason that whoever set them has that remote. Yes. But... no buts. If you refuse, that implicates you. De hát, hogyha én visszautasítom, hogy átnézzenek, akkor én leszek egy gyanúsított? I have 2 bottles of whiskey. Na, meg is régen. Ezért ne gyújtsátok fel koktéllal a csatot. Do what I say and you'll be fine, assuming you are actually innocent. Understand? No reason to wait. Let's get started. Anyone want to volunteer to go first? No? All right. Let's see. Whiskey gyúlékony, mert alkohol. I saw one before the first bottle
Oldala. Hát ők nem igazán tudnak részt venni ebben, mert alszanak. Huh? Wait. You only need to search one person? What? Why? Because I figured out who did it. I know who did it. Piromániás vagyok, na. Azt mondod? Na nézzük. The words were out of my mouth before I'd even realized I was saying them. How can you... There's no way. Yeah? Annette Files gazed and nodded, then turned away. No? I know who set the bombs. The person is... That person... You did it. Oké, hitettál a kávéval. Nagyon szépen köszönöm az emlékeztetőt. The room was suddenly silent. Ne, nem fog kiderülni. Grace, nem lehet bankolni. Na mindegy, legalább lesz pontom. Ja, nálam még nem lett kifejlesztve. Ami késik, nem múlik, ettől független, ja, mi? Keresem már lehetőségeket, hogy engem ne baltával kelljen bonkolni, tudod. Maradjunk annyiban. De nem fog kimaradni az opció. Ezért is érdemes résen maradni. Csillagokkal megdobálni. Most erre mondanám, hogy ha japán stílusú VTuber lennék, akkor shurikennel lehet, de hát látod. Na, és nem fog kiderülni sajnos. Tényleg más utat kell bejárnom. Ej. I know. I already lit the methylated spirits of bourbon whiskey. Csodálatos, 2 piromániás van a csatamon. 3, hogyha magamat is beleszámítom. Engem medvével is meg lehet dobni. Bármilyen 3D objektum. Aha, jó. Hát oké. Úgy tűnik, akkor itt sajnos ez nem bevált opció. Azt mondanám, hogy folytassuk kicsit a középső útvonalat, mert egyedül azt nem bontottuk még ki egy irányba se, és azért elég sok ellágazás lehet most még jelenleg. Úgyhogy legyen az a rút, ahol nem a rózsaszín és nem is a kék ajtót választjuk, hanem azt az egyet, ami fent áll még, amit nem ismerünk még. Menjünk végig ezeken a kis részeken. Ha tudunk, akkor végig megyünk ebben a streamben. Ha nem, akkor több rész lesz. Arany középút? Így van, Nevi. Arany középút. VTS integrációs segítsége. VTS? Ja, a VTU Studio. Egyébként tény. Azt így kitanulmányoztam már. De mert még kezdő vagyok, és nem feltétlenül az, aki analitikus szempontból közelíti meg. Úgyhogy nekem egyrészt időbe telik adaptálódni.
Másrészt tény, hogy szeptember előtt is voltam már a csatorna tagja. De elárulom, hogy azért sem volt nagyon redeemem, mert akartam várni egy másik modellre, ami picit látványosabb, tudod? Hogyha leütik. Most meg lesz az alkalom. Meglátom, hogy esetleg debütig el tudok-e jutni a redeemekkel olyan ütemben, olyan terven, ahogy szeretnék. Ha nem, akkor marad az állapotot a menüben, ahogy láthatjátok, hogy csak a hidratálás aktív, hogyha meg picit jobban össze tudom kapni a redeemeket. Akkor egyébként lehet, hogy több opció is elérhető lesz, mint a bonk, vagy a hidratálás. Na, akkor én elmennék vissza a feleletválasztó menüpontjáig. És a harmadik színű ajtót választom. Ha jól emlékszem, az a zöld színre ezt el. Meglátjuk. Egyre tudom, hogy működik Eris. De kösz azért a hozzáállást. Twitch Integrated Showing System, mondja Eris. Ha valamilyen bit csatornapont van, akkor megdobja a modellt, és a VTS megrántja a modellt, mintha neked vágódna. Így hangzott az, amire az imént reagáltam. Akkor választunk. Fly and I will go through the yellow door. I'm thinking we go through the yellow door with them. That sounds good to you guys? Sure. Fine. That means Dio and I will go with Alice. Igen. We'll be going through the magenta door. All right then. Better than getting stuck with that crusty old fart, I guess. Elég régen volt ez, amikor senki se örült meg, senki se kapott el egy világjárványt, és senki se akarta magát megölni, és hiszen a normális bandaként operáltunk. Jön ez a fajta nosztalgia. So, Clover, Luna, and I will be going through the cyan door. Azt mondja Tancsona, Grace Reading, Bonk, Hydration, Café Song, Café Shower, Sambo Jimmy Song, Starfly. Persze, a kávé tematikát még el is tudom képzelni, jó? Valahogy kreatívan meg, de Sambo Jimmy, komolyan? Tancsonát, nekem van ízlésem. I have a taste in songs. No Coca-Cola for you. No whiskey for you. Only fire. Te nagyon rossz vagy, Tancsona. Nagyon-nagyon-nagyon rossz. Café shower. Esetleg azt tudnám elképzelni, hogy leöntenek kávéval, vagy kávéeső. Ilyen redeemet egyébként szívesen is látnátok? Vagy hasonlót? Szóval, hogy... Látom, azért pörög most a brainstorming. Azért vetem fel, hogy van-e ötlet, amit szívesen látnátok, mert akkor nem adok rá garanciát. Csak lehet, hogy megpróbálok utána járni. Mit szóltok hozzá? Mint egy visual novelnél. 55% lehet, igen, lehet, nem? A bonka kávé szemekkel már felvetült. Meg a kávéeső. A Zambó Jimmy ki van csukva, tehát bármit, ami nem Zambó Jimmy, jó? Nem megy valaki
Alice a Csodaországban főszereplőjével. Nagyon sajnálom. Úgy sajnálom. Flower. I'm sorry. I'll try and stay out of the way. I don't really mind you, but the K guy seems really suspicious. Szia, Tess! Mizu! Az eső csak azért jutott eszembe, mert a Minecraft elkezdett esni a szerveren az eső. Idegesít. Hogyha te vagy az adminisztrátor, ki tudod kapcsolni parancsal. By the way. Úgy emlékszem, legalábbis. De rég volt. We're all meeting one another for the first time. Aren't we equally suspicious? Enyém, de nem. Nem akarok csalni. Aha. Értem. Az egy tisztelendő gondolkodásmód. Meg szereted magad kihívások elé állítani, úgy veszem le. Hey, I'm nothing like you. Miért nem szólsz rá, hogy aludjon, aki fenn van? Vagy írod meg neki, hogy hello, aludjál már. Csúcsú van vagy mi? Játékon belül. 10 seconds remain until chromatic doors close. Na menjünk, öcsém. 8, 7. We need to go. The doors are closing. We need to go. Zöld zöldség fannán van, és nincs a közelbe. Ja, hogy a Creeperről van szó. Megkérheted a Creepert is, hogy aludjon, de hogyha veled alszik, akkor ez kirobbanó élmény lesz, és nem a jó értelemben. Come on, guys. Move. 3, 2, 1, 0. Chromatic doors closing. Megkaptuk az infirmerit? Na, itt még nem voltunk. So this is the infirmary? Azon meglepődtem, hogy minden, szóval, hogy az előző játékban, meg itt is van egy ilyen kórházhoz vagy gyengélkedőhöz kapcsolatos, vagy kapcsolató szoba, ami logikus a játék setupját tekintve, de mindig olyan hátborzongató. Azt mondja Eris, skandináv stílusú házat építek és szakura fákkal akarom körbeültetni. Ez amúgy jól nézhet ki, érdekes kombinációja két kultúrának, de nem feltétlen rossz. Érdekes. Looks like it. That's what it said on the door after all. What the hell? Why is there any infirmary right next to a warehouse? Well, it's probably here if any of the workers get sick or hurt. What workers? Did you see the size of that place? A little big to just be somebody's garage. Nem tudom, majd kiderül, befejezem az off-topicon. Figyelj azt, hogy beszélsz egy témáról. Totally fine, actually. Szerintem a Minecrafthoz hozzá is tud szólni, hogyha valaki játszotta. Nekem elég régen volt. De én inkább a kreatív módban játszottam peaceful settingbe. Then, you're saying people work here? Maybe not now, but judging from the lack of dust, someone was here until recently. Wow. Azt írja Tancsana,
Fun fact, I'm going to have a redeem where if someone subscribes, they will say no Pepsi in my own voice. Szép! Saját redeemeket csinálsz. Belátsz apait, anyait. There's a door in the back. Think it'll open? No way. No way. Megpróbáltad kirángatni dűből, de... Kérlem. How can you be so sure? Just look at it. You see that thing next to the door? What's it say? Lock. No dice. It's not moving. Are you blind? It says lock right there. Igen, a fő karakter sajnos vak. Yeah. I just thought, you know, maybe I could force it open. Right. Let's have a look around, okay? Yeah, good idea. Maybe there's one of those card keys around here somewhere. Én is nagyon rég játszottam, most vettem újra elő, valamikor 1.12.2 körül játszottam aktívan, vagy 1.8. Most meg tart 1.21.5-nél, de jobban szeretek építeni, kreatívkodni. Hú, azóta gondolom jó sok újítás került bele, én ott már nem is nagyon követtem, csak online láttam, hogy annak idején még olyan frissnek számítottak a hegyi kecskék. Ez a szörny, ami a bányák legmélyén van, és ilyen vak, 2 ajtós szekrény méretű, és a hangokra reagál, és a hasán van egy nagy száj és nincs szeme. Meg az is újnak számított, hogy van ametiszt a játékba. Ezekre gondolok. Ja, Werderre gondolok, köszi, hogy kitaláltad. Segítettél megnevezni. Let's play with it. Played with it in 2019. Na hát, kiderült, hogy még Tancson is Minecraftozott, játszott vele. 2019-ben az nem semmi. Nem most volt. Na. Let's get started, nézzünk körbe. Kezdjük akkor a puzzle-t. Úgyis rég volt. Na gyerekek, ennél a settingnél, amikor puzzle módban vagyunk, a karaktereknek nincs szinkron hangja. Tehát mindent is az ember szinkronizál, vagy semmit. What the heck is this? It says ahead. Na nem már, hogy a fő karakter ennyit se tud. Édes drágám. It's an AD, just like it says. Okay, what's an AED? It stands for Adult Erotic Doctor. Mi van? Azt hittem, te tudsz valamit. De rosszabb vagy, mint hittem. I'm kidding. It stands for Automated External Defibrillator. Use it to try and restart somebody's heart. If they go into cardiac arrest, it uses electricity. Do you think we would take it out? Probably, but what's good's it gonna do ya? If your heart stopped, sure it might be useful, but right now, I don't think so. The fuck? Jó időben jövök. Szia Nitro! Hello. Ó nem. 1.19-es volt. Hújja. Hát vannak problémák. Jó rég volt ez is amúgy. Mizu Nitro. Mesélj nyugodtan. Mit el vagyunk magunknak, még visszük egy darabig a gémet. Aztán nincs igazán limit, hogy meddig visszük. Kb. Ameddig bírom. Bár ezért, hogyha nem sikerül egy-két puzzle részt megoldani legalább, akkor azt mondom, hogy elplettyettem és vége lesz a streamnek, de most még egyből nem.
Ameddig bírod? Vagyis addig, amíg van kávéd? Ez egy nagyon jó kérdés Erisztől. Az a helyzet, hogy már csak egy kortnyi van kb. Szóval ez az állítás nem lenne teljesen jó, hogyha azt mondanám, hogy igen. Így megbukna. Mondjuk azt, hogy addig viszem, amíg a kávé hajt és a józan összevet meg tudom tartani. Főzzek új, persze, főzzek újat. Neked te főzzek. Véletlenül nem fogok. Plot twist. Királynő nem főz másnak, a királynőnek kell főzni. Élek még. Erre mizu. Erre sincs sok minden. Lengetem már mindenkinek is, hogy már érkezni fog a modellem egyszer csak. Most még háttérmunkálatok miatt nem, de valamikor a közeljövőben egyszer csak látni fogjátok, hogy Grace, te büt! És akkor meglepek mindenkit, aki nézetemmel. Ledobom a leplet. Csak várni kell, mire hat a kávé. Nem kávézok, nem élek ilyen szerekkel. Addig a jó. Na, ahedet megnéztük. A pillow. Looks like someone cut a square out of the sheet. What do you think it means? Nem tudom. A hospital bed. A square has been cut out of the bed sheet. It looks like some kind of handheld scanner. Doesn't appear to be on. It might be part of this thing it's sitting on. Do you think if we turn this on, yeah, might be able to use it then? Én ásványvízben élek. Mondja kétszer is. Mindent értek. This looks like a power button. Try pushing it. Why do I have to push it? Megnyomsz egy gombot, öcsém, az egy fél csukló mozdulat. Well, it might be a trap or something. Persze. That makes me want to push it even less. Fine. I'll push it then. No, I'll do it. Fine, I just need to push it, right? Please do. Please do. Bekapcsoltuk. Ádámat bekapcsoltuk. The piece of medical equipment has been turned on. The thing on top seems like some kind of handheld scanner. The screen is white. Okay. Now that we got the power on, what we're supposed to scan? How about the square hole in the sheet? The part that's been cut out? Sure, why not? Clicking the bedsheet will activate the scanner so that you can read the hidden letters. Végre valaki szereti buborékos ásványvizet rajtam kívül. Egyik nézőnkkel a csuszival összepacsizhatnám, mert amúgy ő is szereti. Én viszont tény, hogy nem tudom elviselni a buborékos vizet, én nem szeretem, a menteset inkább. Fél pillanatot kérek. Fújok egy orrot. Aztán tovább megyünk a puzzle részre.
Na, vissza is tértem. Apropó víz, hoztam vizet is. Már kezdett elfogyni. A mentes az csak csapvíz, anya. Natura koszkve. Azt mondod, fia? Amúgy tudom. Marketing, na. Azért figyelek ám én is. Azt mondom, Nitro. Kicserész azt mondta. Mondom, ott se jó, hogy rendes csapvíz, ha menteset iszod inkább. Hát olyan kemény volt, hogy ezt öröm volt nézni. Ugye volt nálunk vizes, szerelt be vízlágyítót, semmit nem használt. Kevésbé volt ilyen hófehér messzes a víz kinézetre. Úgyhogy igen, inkább a mentes. Hiába lehúzás. Azóta egyébként el is költöztem, jobb is a víz. Szóval azóta, ha nagyon, ennyire nagyon kíváncsi vagy, csak vizet iszok. De valahogy amúgy viccet félretéve a buborékosat nem szeretem. Magát az érzés, hogy mindig büfögtet. Meg nem jó íze van nekem. Nem szeretem az ízét se. Nálunk 1 óra után bekövesedik. Ez még jobb. Milyen jó ott is a víz. Na, csináljuk a puzzle-t. Elvileg vannak rejtett betűk. Milyen rejtett betűk vannak? Use that information to enter the 5-digit password and then press the check button. Gyertek ide vidékre. Itt normális a voltál. Ok. Öt jegyből áll, amit meg kéne adnunk, jó? Mi? QDL? Ez most komoly, hogy egyből be is írja, ami van. Na várjál. Majd nekem akkor egy jegyzetlapot. 17. kör a szomszédom. Ez szép. Én itt vagyok pesmátköpés, ne. Azt mondja, pizzeris. Now, I have alkaline water. Azt mondja, Tancsana. Na jó van. Az alkalinos víz. Nálunk annyira klóros, hogy amikor kitöltött pohárba, majdnem, hogy tejfehér. Azt mondja egy szám. Igen, ismerős az érzés, olyat is láttam. Mikor főleg így Pest mellett voltam. Most már itt vagyok a világűrbe, itt a legjobb. Itt is jó minőségű a vízés. Alkáli, ez nem elem? Nem csak elem lehet alkali. Na. Eddig már 1, 2, 3, 4, 5. Ezt el fogjuk baszni párszor, előre szólok. 5 gridből áll, ugye? Vagy hát nem 5 gridből, de 5 ilyen kocka magas. Hány kocka széles? 1, 2... Nem is engedem úgy ilyenkor tovább menni. A világűrben nem még van, de hogy is nem, de ha elolvad, akkor víz lesz. Haha. 1, 2, 3... Ez 5x5-ös kocka. I see now. Szóval. Az elsőbe Q van. A másikba D. Utána L. I. A negyedik. Akkor nem iszod, hanem eszed a vizet. Ehetem is a vizet, de pohárba is tehetem, megvárhatom, amíg elolvad, utána már iszom. Na? Let's just say.
The lie in it is just so stinky that you can't even smell it before drinking it. Azt mondja Tanzana. Mi? Én hazudni? Soha. Azt mondja egy szem. A nap mellett van gondolom olvasztófalm, és onnan jut el az űrlakókhoz. Ez így van. Honnan tudtad? Beszélsz velük? Egy vagy közülük? Válaszolj! Azért vagy egy szem, nem? Mert egy szem vagy. Na, itt mi volt az utcsó betű? F. Hát igen. Látom egy F betűt. Nagyszerű. Üres. Üres. De nem. Azt mondja GC. Shh, don't blow my cover. Azt mondja egy szem. Sajnálom, uram. Sajnos ez a kérés nem teljesíthető. C. T. Itt egy T van. Ideigényes puzzle, de szerintem ezt meg tudom csinálni. Jó. És kell. Ezen a 25-ös mezőn különböző betűk vannak? Igen, a rész pontosan. Y, M. És legalább tudod a kódot, hogy mit kéne majd beírni? Igen, meg van egy korábbi jegyzetből. Itt őrzem magam mellett a fiókba, csak a betűk sorrendje az olyan ebben a puzzle-ben, hogy le van takarva és nem mondja meg előre. Szóval egy párszor ez failed lesz. De megvan egyébként a code, csak az a szitu, hogy a kód, ami nálam van, az 6 betűs, nem 5. És lehet, hogy emiatt nem ide fog kelleni. Úgyhogy nem biztos, hogy tudom a kódot. De lehet. A játék jó felségét fog fújni. Amúgy. Igen, tényleg jó szerintem is. A P V. A PV-vel már megvan a password. Az, hogy password. Na. Akkor szerintem nem tudod, ha az 6, ez meg 5. Ha leveszek egy betűt, lehet, hogy tudom, lehet, hogy nem. Na mi van? But if you don't mind the water, I can offer you some tomato juice with sugar. Azt mondja Tancsona. Egyébként a paradicsom lé az jöhet, azt szeretem, de ne cukorral add, mert az ő. Vagy hát attól függ, hogyha dobozot se gondolsz, jöhet. A matek nem adja ki, tudom, Eris. Irónia. You know, irony. Irony. Na. Szóval. W. S. Lassan meg lesz az. Legalább az első része. Édesítőszerrel? Édesítőszerrel jöhet. Rázva, nem keverve. Na, S. H. E. Hex. Nagyon jó. Legalább egy értelmes szó. J. R. N. V. B. Na gyerekek, lerajzoltam ezt a táblázatot magamnak. És van egy tippem.
terület nem tudom lesztreamelni sem megmutatni, de elképzelheted, hogy nagyon szép macska kaparás. Because I found this Mexican tomato juice in the store, it's not bad by the way, you can drink it. I never drank, oh wait, I'm lying. I drank it once in the office. Around a year ago. And I was actually surprised positively because I actually like tomato juice itself. And I never ever thought before that any kind of store sells it like in a boxed version. So I'm actually happy that tomato juice exists. I like that too. Szóval van egy tippem, és azt a tippet tudom max megmutatni, hogy mire gondolok, ez viszont ennek is félnek kell lennie. Úgyis a tippem az, hogy D. E. A. Á, ne! Eloltam. Pedig majdnem. Szóval D. B. Nem. Eléggé becsapós, hogy egyébként, hogy hol tudod megnyomni. V. E. A. D. V. A. És H. Nem def. Pedig poén lett volna, volt olyan puzzle-om, nem ebben a játékban, még a széria első részében. A 9 hours, 9 persons, 9 doors-ban, hogy def volt a megoldás. Kétszer nem követik el ugyanazt a készítők, szerintem ezt akkor később fogjuk megtalálni. This is weird. This seems weird. See? When I scan part of the bed, a letter shows up here. There's probably a bunch of metal plates or something in the mattress. You think the scanner is just reading the letters carved into them? Maybe. My point is you're not going to get anywhere doing that. You need clues. Jó, keresünk clue-t. Egy füzet. It's a notebook. Nem mondod? Maybe there's something important in there. No, I flipped through it earlier. All the pages are blank. No. Metal coin-like thing. Ez csodálatos. What's this? A coin? Never seen a coin with a bump like that. Won it before. Think maybe it's part of something else? The bump might plug into something or hook into a notch. Az lenne a jelszó, hogy clues mekkora lenne. Nekem mondod egyszer. Na jó. Vannak fiókok, hello. Fiókokhoz miért nem? Pedig ez nekem logikus lenne. Na jó van. This is a pretty big screen. It's not showing anything though. There are some arrows down here. There's a slot on the side of this screen. You think maybe something goes here? Saw something like that in the AV room. Wasn't quite the same size though. You think it's a card reader? Yeah, that might be my guess. Mindjárt leszek, csak eszek, addig lurk. Jó étvágy! Ezt nem tudom gondolom betenni, mert nem odavaló, de megpróbáljuk a lehetetlent. It looks like there's a card slot on the side of the monitor. Yeah. Megpróbáltuk. Ebben mi van? Ó, itt egy cikk. Miért van itt egy cikke? That's a dangerous thing you got there. Nem mondod? You know, the
point of that thing is to cut through flesh. Just be careful with it. Nem terveztem rajtad használni. A wash basin. It's empty. Ott van valami. Ott. Worn out key. It's a worn out key. Probably a lock that fits somewhere. Légyszike? Pontosan, Tancsona, pontosan. És nem mi vagy? Oh my god. This is a laser gun, isn't it? No, it's an injection gun. Pretty much what it says on the tin. It's a gun-shaped thing that gives injections. Should we take it with us? Nah. It will just ignite the fires of 4. Besides, all it's got in it's some saline solution. You could inject someone with it if you want, but it won't do anything. Aha, jó. Gyógyszeres pulton valami? Aspirint valaki? There are a bunch of bottles of medicines here. I never heard of any of these names. Rack of medicine. Rack of medicine egyébként azt nem sónak néz ki. This one says Sapori B. Bocs, Sapori Beta. Where have I heard that before? Az egy altató, te idióta, mármint habci. It's one of the drugs in our bracelets. Hát meg azt adtuk be a gyerekeknek az előző végigjátszásba, vagy hát mentésbe, hogy aludjanak. Szóval, igen, az egy altató. Zero said it's a powerful anesthetic. And he was right. This thing is full of medicine. None of them have labels though. I don't have any idea what's in them. Maybe you should just pick some and take them. Vegyük be, dózó van egy csomó. De akkor kell vinnem a játékot, mert ebből game over lesz, ha a fő karakter már most kinyírja magát. No, it's dangerous to mess with medicine. You don't understand. De egyébként ezt elmondják a gyerekeknek is. Meg a tiniknek, szóval, hogy... So we'd be committing a medicine? Igen. Feltétlenül. Sally Sigma's jokes was critically trappened. Not very generous with other people's, are you? Na jó, van gyerekek. Ó, itt van valami. There are 3 buttons on this rover. Well, there's no handle, so I'm guessing those buttons are how we get it open. Oh, I don't need any more medicine. I only been using eye drops and eye drops for 2 weeks now. Ez a... Nitrónak bírom a reakcióját, ő kiégett a pántól. Did you still take medicine for the spider bite? Or was it something else that you are saying this now? Medicine, oh brother. Ugye? A medicine. The thing over. Each one of them looks like some kind of counter. So that means hit the button to under a pin, then press the check button. Alright, I'll give it a shot. Aha. Meddig tudok vele elszámolni? 9-ig? Most komolyan pirulákat, izéket, meg üvegeket kell számoljak? 9 a max. És ha beírom az ördög számát, a 666-ot, gondolom nem fog csinálni semmi, de poén. Mondom én. Ehhez is kell majd clue. Velem? I don't get it. There are little icons that look like the types of medicine on the buttons, right?
Gondolom össze kell őket számolni, vagy valami ilyesmi. A blue capsule, a yellow powder, and a red liquid. Have you seen those anywhere before? No, I didn't. Kivéve a piros vagy kék kapszula, mert akkor láttam. It's not because of the spider that I need medicine now, but my right eye is inflamed and red, and I've been putting anti-inflammatory drops in it for 2 weeks. Ó, basszus. Jó búj. Ez azért jó fors. Csórom. Na. Viszont. Én azt mondanám, hogy bedobok még egy kávét, jó, ehhez? És jövök vissza nem sokára. Körülbelül 10 perc lesz. Addig legyetek rosszak, hozzatok ti is kávét, innit, nem sokára folytatjuk.
is tértünk. Ki hitte volna? Na. Alig nézek félre, de már felgyújtjátok a csatot, jól van. Megjegyeztem. Na. Blue capsule, yellow powder and red liquid. Have you seen those anywhere before? Matrixon kívül max a képzeletembe. Tisztító tűz volt az, na. Mindent értek. Nagyon helyes, legjobb tartanó utáfián. Büszke vagyok. Ó, éreztem a nyitató szekrény. What's this? Some sort of clipboard? There's a memory card on here. Hoppá. And a scrap of paper. What's this drawing supposed to be? You found a note with shapes on it. You can view it by visiting the archive. Oh, that's safe. Jó kis 1 GB memóriakártya. Vagy kevesebb és olyan, mint egy floppy. I saw a safe like this one in the AB room. Yeah, I think when I saw one just like this. So you think it opens the same way? Try it and find out. Nincs hozzá klón, majd ha lesz, akkor megpróbálom. Na. Paper with a drawing on it. Hogyha A és B komponást összerakom, ki tudom mosni a ruhát, nagyszerű. Mosni kell. Hát az jó lesz akkor. Na, van memóriakártyánk. Helyezzük bele a monitorba és sírjunk együtt. This looks like a slot for a memory card. I think we're supposed to put a memory card. Try it. Come on, you don't have to tell me what to do. I know what's up. Itt volna felkapcsolt a monitor. Ez a coordinate. Az A az white powder in medicine bottle, a B az water. There's something on the screen. Yeah, looks like some words. Is this a hint? Big monitor hint. Nem mondod. Jar containing white powder. Medicine jar. It's full of a white powder. Biztos cukor, igen, mindenképp. Ó, mini puzzle a puzzlehez. Amúgy értem a logikát. De akkor miért van mind a két sarkába kulcs, he? Look at all those blocks. The covers. Only to keep us from grabbing them though. There are 3 empty slots. 5 times 5 minus 3 is 22 blocks. I can see 4 different icons. There's the blue capsule, the yellow powder, red liquid and the green tablet. Hey, check this out. There's a couple of keyholes on the bottom corners. I'm not sure what this thing is, but I guess we'll need to unlock those keyholes before we can get much out of it. Amúgy ezeket tudjuk kombinálni? No. Azt hittem. Ki tudom nyitni? Igen. Awesome, I unlocked it. Frame.
I should probably put a key in it. Aha, nem tudom kinyitni. Ó. Te csap. Működik a víz. Éljen. This thing looks pretty old. Oh my god. There's dihydrogen monoxide coming out of that faucet. Can't you just call it water like a normal person? There's water coming out of the faucet. It's filling up the sink. Maybe the drain isn't very good. Van egy kulcsunk. Nice pillow. Want to share it? Not particularly. There's a piece of fabric sewn in here. It's the same material as the bed sheets, so some attach the sheet to this sheet. Guess so. Why would someone do that? I don't know. Ask the mouse. He's a rabbit. Nem tudjuk megnézni, mi van benne mi. If I had something sharp, aha. We have something sharp. Now cut it out. I think the scalpel might do the trick here. 1300 pontban már pár monk jön. Na, így tovább. Csütörtökön kabó lesz előre hintelem. Ez a foltos, és ezt kell mosni, megoldjuk. Nem tudom szárazan kombinálni, gondolom. Vízbe kell hozzá mártani, na majd mindjárt megoldjuk. What the hell? This thing is filthy. Looks like something been written on it, but we can't read it like this. Yeah, but we have a clue now. Harmadik ágyon nincs semmi. Man, I feel so sleepy all of a sudden. This is no time to be slacking off. It looks baddy. Jó van, baddy. Egyrészt őt már ki tudjuk nyitni. Akkor nyissuk ki. Well, that one is enough. Whoa, what the hell just happened? Holnap van csütörtök, jó, hát nem. De, holnap van csütörtök. Úgyhogy béze. Mindjárt eltelik egy hét. Pedig számomra totál úgy érződik, mintha csak most kezdődött volna. Maszegért el felelős, ő az idők ura. Vagy szerda. Aha. Akarom mondani hétfő. Mondjuk azt, hogy lesz még kedd, lesz még szerda, lesz még minden nap, amit csak el tudsz képzelni. The whole thing just moved out from the wall a couple inches. Can you pull it out? What do you mean pull it out? Yeah, it looks like I can pull out the case. But let's have a look at it then. It's already Thursday for me. Mondja Táncsana, hát igen. Én örülök, hogy vége van az áprilisnak, de egyszerűen borzalmas volt fel az angol VTubereknek. Na. Sure. Move the red, green and blue blocks to squares that correspond to their colors. Nagyon jó. Most tudatosul mennem, 2 hét múlva ilyenkor már túlvegyek az egyik vizsgámon. Na, de hát ez tök jó, nem? Mindjárt letudsz egy vizsgát. Éljen! Jéééé! Izé! Drukkolok. Mit? 3 órás matek vizsga legjobb? Szarkazmus! Hozzáteszem! You can move the 3 blocks up and down as well as sideways by clicking and dragging the mouse or using the arrow keys. Jó. Here we go again.
But we solved it. Yay! That was a piece of cake. I guess that was a passable performance. Good work. Why do I get the feeling your heart wasn't in that? Hey, did you guys see this? Moving those blocks seem to have filled in the empty spaces on the front. Azt mondja Nitro. De hogy 3 órás, el kell érni a 11-es busz valahogy. Eris azt mondja. Nem, de hogy meggyere vele, aki kitalálta szüljön sünt. Hát, a matekről valahol ezt meg is tudom érteni, meg nem is kell, de a matekot én gyűlöltem, ahogy van. Azért voltak olyan katonások, hogy egyém 1-2. Azon a héten szombaton magyarból lesz 45 perces vizsgám. A szóbeli? Vagy írásbeli még? Jesus! 3 hours maths exam. Wow. Well done, Chana. Let me present you to Hungarian final exams. Yay! They are at least 3 hours long. The longest I think is around 4. So, lol. Írásbeli még. Szia! Izu! 26-én meg szóbeli magyarból és töriből. Egy fél pillanat. Hello there. Az 27-én szóbeli magyarból és töriből. Ó, értem. Így már értem. Na hát, feladottunk egy csomó blokkot. Most már össze tudjuk számolni, miből mennyi van. És megoldani az egyik puzzle-t. Csináljuk magamnak egy gyors rajzot. Ezeket összeszámolom, meg lesz a kód. Uh-huh. 12. Az 3. Ja, uh-huh. Yay! Azt mondja, a 17-én lévő magyar vizsga 2 részből áll, nem csak 45 perc morsevökre. Van egy versnovella elemzés, majd kiderül milyen elemzést kell csinálni. Aztán egy irodalomteszt. Nem vagyok erre felkészülve. De elhiszem. Mondja Eris. Jó kis 300 szöveges, mondja Nitro. Japanese Maths Test. 70 minutes per test. Well, I never ever thought that I would say this, but I would have been Japanese when it's about final exams. Matek vizsgánk az 6 darab jegyet ér. Azt kemény. Mióta lett az ilyen dupla jegyes, vagy hogy mondjam? Nekünk régen csak dupla jegyes volt, 2 jegyet kaptál rá, nem 6-ot, vagy ez ilyen matek szak? Informatika? Első 2 rész 45
Várj, első rész 45 perces. Második rész, meg a maradék idő a 3 órával. Nem érettségi, se kis érettségi. Ja, hogy ez még nem? Ez ilyen szakmai vizsga? Azt mondja Nitro, ja, az mégis a magyarok többsége. A magyarok többsége sík hülye. Hát... Figyelj, az iskolában matekba kell okosnak lenni, nem az életben. De erről így szigorúan csak ennyit szeretnék mondani. There's something in here. You have found a note, color numbers on it. You can view it in visiting the archive. Három, egy, kettő. Ja. Kaptunk SNES számokkal egy jegyzetet. Ez jó. Ezt nem tudom felvenni. Hey, do you remember seeing any film with a picture of a wash basin with it? Maybe? Le tudom dobni legalább a ruhát, vagy előtte ezt tegyem le? Be tudom ölteni a zébe, laborba. Értem már, hogy miért ilyen körülményes ez a csoda. És elég fájdalmas módon végig kell járnunk egér húzogatással az egész labort. Aha, nem megy ez sajnos gördülékenyebben, mint hittem. Nem baj, megtöltjük vízzel. Az üveget. Azt mondja, no, it's sink. If I twist enough, water comes out of the faucet. Gonna get some water with the empty jar, huh? Pretty clever, right? Don't know if I call that clever. I think a 3-year-old could come up with that plan. Just do it. Na, most már van vízünk. That's mean of her. It would take a 5-year-old, ugye? Right, I would have counted like 2 years more too. Ez egy nyomvattan tárgyi vizsga. 200%-os mind a két rész, aztán kapunk egy 200%-os összesítettet is, nem értem minek, de kapunk, azt mondja a rész. Érettségi tételekkel úgymond felkészít arra, hogy mi lesz érettségén. Aha, tehát tortúra. Értem én. Na. Hát akkor gyertek! Ez itt a ruhamosó ASMR. Szépen beleöntöd a vizet ide. Ide B. Beledobod aztán a ruhád B. I got bubbles. Nem mondod. Dobjuk bele a koszos ruhát, kimossuk, kész. If I just soak the stained fabric in this. Oh. Plaid fabric. Aha. Van egy ötletem, azért nézek csak így a jegyzetemre. Yes, I'm a woman. Na jó van.
Nice and clean. Looks completely different. Yeah. Ezeket össze kell olvassam egy pillanat. Na, úgy néz ki. Hogy? Az utolsó előtti betűnk egy O betű lesz. A negyedik betűnk egy E betű lesz, ami nekem furi. Nem kell értelmesnek lenni egy jelszónak. Mukbang, hagyjál békén a mukbang-el, tancsolnál, fú, a másikat is hadd bele békén. Hát kemény vagy, 4 óráig tolod, hány endinget húztál le? Szia, Drew! Oh my god! Hát, egyet félig elértem, én úgy érzem. Az a tervem, hogy 6-ig viszem, aztán 6-kor Grace el. Mizu! Szószé! Nem, úgy hiszem kívül. Mizu! Azt mondja, ez a félredöntött... Ja, itt nincs félredöntött pirula. Aha. Tehát a 2-es kódot akkor nem tudjuk. De a 2-es kódot, vagy betűt, a battle jelzi, tehát az az üvegcső. De várjál, miért mi volt a harmadik? Szerintem a harmadik az nincs ezen rajta. Értitek, hogy mi, hogy loopban vannak kis, hogy nagyon okoskodott, igen. 7 perc pont jókor ennyi. Hát igen, rájött a kis, hogy loopba vagyunk. De őszintén. Nem sokat jutottunk tovább a looptól, de már bonyolódott annyira, hogy azt mondjam rá, hogy elég szép a időhurok, és ennél már csak szebb és bonyolultabb lesz, úgyhogy külön öröm nézni. Wow, de mikor szavaztatok és szenyózott, az egyik másik loopra gondolt, vagy ugyanarra? Loopra gondolt. Úgyhogy jó lesz ez. Nem véletlen értetlenkedünk, oké. Így van. Vannak ötleteim amúgy, hogy mi lehet a megfejtés. Próbáljunk már ki poénból valamit.
Nitro agya meghalt közben. Ez Táncsonának a kedvenc szava lesz, ha sikerül kiraknom. Nem így akartam. A hét eltaláltam, a többit nem. Nem Jumpy. Sírtam volna pedig. Ja, engem azt érdekel. Persze csak kikörítés, ez így van. Hagyjál, mióta koffeindiétán vagyok, az anyám az olyan lapos, mint a föld, és nem létező, mint a Balaton. No, az hogy a Táncsona. Well. Részvétén, ha felezem a napját, zombi vagyok, mondja Drew. Azt mondja, hogy nem Jumpy. Amúgy. Judge. Nem hiszem. Nem akar-e? Úgy látszik, a Grace összegyűjt itt a koffeinfüggőket. Éljen! Judge. Megpróbáljuk amúgy a Judge is. Kávémániás órája átjön az optikán is. Látod ennyi? Tudom, hogy kerekelhet van. De még Nitrónak a izéjét meg akarom próbálni. Hát nem sikerül. Már csak Pajommal is megpróbálom. Akkor igen, Pajommal is megpróbáltuk. Ej. Még egy tippem van amúgy. Nem ez. Kigyógyult! Hát mert az is ott szó, hogy meg infirmariban vagy és meggyógyulsz, nem? Az volt a jelz, hogy cured, kikúrált, meggyógyított, meggyógyult. Looks like that did it. Good work. The screen changed. Wait a minute. Csillag nap. Is in it too? Yeah. There are some villages in the AB room. The symbols are different though. Take it. You have to write it down. No, it's cool. I can remember it. You're gonna memorize it? Sure, no sweat. I got a pretty good memory.
Igazán nem nyissuk ki a széfet is. Csillag, csillag, na. Awesome, it opened. Well done. There's a whole bunch of stuff in here. First we got a map. It says floor A. We can take a close look at it later. There's still more stuff in there. Why don't you get the rest of it first? Next we got the cards. 2 cards actually. There must be the AB rooms. Ebben a játékmenetben, ahol most vagyunk, a napocska kártyákra van szükség majd, szóval ez jó. See? They've got Ambidex room right there. Yeah, you're probably right. Then we can use this to open the AB rooms. Amúgy, ha belegondoljuk, a QDS eléggé logikus úgy, hogy gyógyszerek voltak a veszőcucokon. Ugye? We can go back the way we came, but that door's locked. I think the answer is to that is in the safe. See? Read this note. Here are a few more rules for you. Once you open the door, you can hop through it as much as you like. The chromatic doors, I like that too. Once you open them, even I cannot keep you from going in and out of them. Any carriers of bracelet can go through them, and as many people as you like. But you have to escape before you can take advantage of this free reign rule. Once you activate the chromatic door and gone through it to the puzzle beyond, it won't let you go back until you solve the puzzle. Interesting. So it's saying that once we get out of here, we'll be able to head back to the warehouse. Yeah. There's another piece of paper in here. Looks like part of a newspaper. Why would someone put a newspaper in here? Na. Ez az a vírus, ami a játék központjában áll, hölgyeim és nyulaim. Ezt még felolvasom nektek, mit szóltok hozzá. Radical 6 infection spreads, cure continues to elude authorities. Radical 6 virus continues to spread across the globe like wildfire. The WHO has confirmed that the death toll is estimated to have passed 100,000 victims. Immediate quarantine of any infected patients is strongly advised. What the hell? What's Radical 6? Wait. Quarantine? Így Drew-nak válaszolva. No way. Look, we can talk about this later. Right now we need to get out of here as fast as we can. But forget it. Just do what I tell you to. Jó van, woman. Nyugodjál már le. Idd meg a kávét, te is mit szólsz hozzá? The last thing in the safe is probably the key. So we can finally get out of here. She's nodding. Na jó. Hagyjuk itt az infirmary, gyerekek, ha megoldottuk a puzzle-t. Akkor már legyen szép a lezárásra, én a lehető legszerebb helyen keresem a kijáratot, ugyanis sejthetitek. Bezony, a másik irányba volt. The thing that keeps the door locked. It says lock. Alright, here we go. Because it's an odd name for it, then again it was made by a Japanese company. Might be an odd name, but I think they just needed a name to refer this somehow else other than virus. I can accept it if it's adds something, anything to the logical frame that I can hold on to. Until that, I don't really care about how it's called. It doesn't have a cringe name. You can pretty much remember it, so. But I know what you mean. Another elevator. You think this actually works? Don't know. Only one way to find out though. Hey, someone's coming. Luna, Clover, and Kay. With Dio, Quark, and Alice tagging along, looks like.
What's going on here? We bumped into them a little while ago. Who'd have thought we'd bump into you too? Let me see the map. Oh, sure. Hogy ebben a csomópontban vagyunk, I see. I get it. All three routes end up here. It's just like the one we found in the crew quarters. Crew quarters? Oh, we found a map like that too. There was one in the lounge. There's a lounge? Anyway, ours was the infirmary. Maybe we should sit down for a bit and exchange information. No. There's plenty of time for that after we check out this elevator. Na, hova viszel? What the? Here we go. Many people only know him as that, but the world knows him as Mario, the plumber. Azt mondja Tantana. Rational six sounds more cruel and more sinister. Azt mondod? Oh, this is just like the other floor. These doors have colors on them too. Aha. The one on the left is green. The one in the middle is blue. And the one on the right is red. Értem, és akkor ezek közül kell majd választanunk. De valószínűleg nem most. Nem is biztos, hogy ezek közül kell majd. Are these chromatic doors? Valószínű. There's a box here. It looked like the ones we saw earlier. Na, én azt mondanám, hogy bár ez nem annyira cliffhangeres, mint szeretném. Hagyjuk abba itt. És a többit pedig meglátjuk majd. Well, if it's man-made, that it's a solution for overpopulation. Ez így van. Na gyermekeim. Ki hitte volna, hogy most ennyire közel leszünk egymáshoz napocskákba. Úgy látom, hogy csupa jóság vár rátok. Holnap Kabó fog titeket szórakoztatni délután 4-től. Holnap után pénteken, magyar idő szerint, vagy hát európai idő szerint, de értitek, este 8-tól folytatódik az Ellen Week 2 Okami társaságába. Szombaton 4-től pedig, hogyha minden úgy alakul, akkor Kabó lesz ismét a porondon. Én azt mondanám, hogy amikor holnap Kabót üdvözlitek, akkor üdvözöljétek helyettem is pár ütlegeléssel, már simogatással. Vigyetek neki bambuszt. Na hello, a végére ide értem. Köszi a streamet. Ugyan nincs mint. Hát figyelj, nem fogok hazudni, igen, a végére ide értél. De annyi probléma legyen. Lesz még stream, ebbe biztos vagyok. Azt mondanám, hogy még egy darabig ebben a formában fogtok látni. Készüljetek fel erre. Aztán majd egy pozitív változás lesz, amikor egyszer csak az üdánterben azt látjátok, hogy debüt. Úgyhogy legyetek résen, legyetek rosszak. Az ütlegelés is egyféle simi. Így van. Ó, van. Köszönöm szépen mindenkinek, aki itt volt. Szép délutánokat kívánok, szép napokat. Aztán találkozunk még, hellóká.